Na, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét mindenkinek. Na, hát akkor Farming Simulator lesz. Szia Bad Boy, szia Sherry, szevasztok. És igazándiból modern sári pusztán leszünk ma. Megnézzük, hogy ugye Bigapapa készítette a mapot, hogy néz ki. És igazándiból itt a lényeg a kontrolleren van, mert gondoltam, hogy bekapcsoljuk. Benyomjuk itt a gombot, és elméletileg már pörög is a gaming. Na, megnézzük, hogy hogy működik itt a kontrolleres téma. Én nem játszottam még farmingot kontrollerrel, de megnézzük olyan, mintha konzolon játszanánk. Igazándiból itt van millió egyféle gomb, nem tudom, hogy melyik ez a googolás, ez az ugrás. Van sprintelés, van térkép. Úristen, kicsit. Kicsit fura. Jó, van térkép. Hát én nem is tudom, ez a boat. Jó. Na, szóval. Alapvetően, ha lehet így emelni, jó van, oké. Tehát alapvetően ugye a játékban kapunk kezdő felszerelést. Ugye van kis traktor, közepes traktor, betakarítógép, pótkocsi, meg egyéb cucli. És fú, mi volt a térkép? És igazándiból, nem tudom, hogy itt hogy így lehet menni. Jó, igazándiból a 9-es föld a miénk, ahogy nézem. Más nem, és a 9-es földön nincs is semmi. Úgyhogy egyből földet kéne venni, és írja ott egyébként kurzormozgatás, igen, térkép nagyítás, kicsinyítés. A bala, nem ez rohadtul nem az volt, földek L. Ez igen. Na, milyen árban vannak itt a földek? Kijelölés. 780 000, úristen! 200 000. Na jó, lehet, hogy fölveszünk egy kis hitelt, és akkor megnézzük, hogy lehet itt a dolgokat csinálni. Én nem mondó vagyok, hogy nézzük meg, hogy mi az, ami be van érve. Például a 11-es. És a 11-esen zab van, meg a 8-as is. Úgyhogy nézzük a 8-as, az kicsit fura ez a kontroller. Az 27 000, ez pedig 248 000. Jó, akkor vegyünk föl egy jó pár ezret, és vegyük meg azt a két földet. 300 000 talán elég lesz. Jó. Oké. Földek. Oké, és akkor vásárlás az X-el. Köszönjük szépen. 11-es. Jó, itt a Combine. Hát igazándiból mivel lehet kamerát közelíteni? Vagy távol, ez nem az. Az irányítás, ezzel, aha, na. Kicsit fura egyébként ez a kontroll, de majd megszokjuk. Na, ott van a vágóasztal, úgyhogy meg kéne valahogy oldanunk ezt a témát. Nem tudom egyébként, hogy mivel jobb játszani kontrollerrel. Valamit kontrollerrel egyébként jobb játszani. Az akasztás. De nem tudom, hogy ez az-e, amit jobb kontrollerrel játszani, majd kiderül. Na, és akkor ugye nekünk oda kell hátra menni valahogy. Szerintem erre elindulunk, aztán megnézzük. Ugye volt nekem... Sőt, rossz irányba jövünk? Igen, rossz irányba. Nem biztos, hogy jobb? Megmondom őszintén, nem vagyok benne biztos. Mindjárt itt megfordulunk, mert szerintem rossz irányba mentünk. A billentyűzet egér kombóval én egyébként eléggé meg voltam elégedve.
Úgyhogy nem vagyok benne biztos. A kormányt is valamennyire szerettem, de én szerintem a farmingban annyira nem. Egy ETS-ben lényegesen jobb volt a kormány, én szerintem. Úgyhogy én amondó vagyok, hogy egy ETS-ben nagyon is számít, de szerintem a izében nem annyira. Na most itt az a kérdés, hogy hol tudunk úgy oda menni, hogy ott dolgozni is tudjunk. Szóval megmondom őszintén, hogy a kormány az ETS, szinte csak az ETS-ben volt a legjobb, én szerintem. Farmingban olyan nagyon árkád volt, tehát nem volt igazán élvezhető, meg jó, én szerintem. Ilyen forzáztam is vele, de ott se nagyon éreztem. Úgyhogy végső soron egyébként én azért is adtam el, mert én nekem nem hozta azt az élményt, amit kellett volna szerintem annak a kormánynak hoznia. De hát ez mindenkinek a saját. Új, de megugrott. Nem is olyan egyszerű az irányítás. Na, valahol itt megállunk. Mondjuk így, és akkor leakasztjuk ezt a... Hát nem így, mert így fölmegyünk a fára. Még mindig fölmegyünk a fára. Így jó lesz. Oké, és akkor... nem. Alva volt. Jó, akkor alva kellett le is akasztani. Jó, hátra tolatunk. Aztán fölvesszük a vágóasztalt. Egyébként aki megszokta a kontrollert, annak szerintem biztos, hogy sokkal egyszerűbb már is. Könnyebben megy, de én láthatóan eléggé bénázom vele. Jó, és akkor most, na ez az, hogy mivel kell választani a... Így ezzel, és akkor mivel kell kinyitni. Jó. Hát egyébként nem ezzel kellett kinyitni, mert igazándiból valami segítő lett itt elhozva, vagy micsoda. Na, és akkor mivel kapcsoljuk be a combine-t? Tehát így. Na. Ez a belső nézet. Ez a belső nézet. De én nem segítőt akarok, hello. Be akarom kapcsolni a combine-t. Milyen gomb van még ezen, amivel be lehet kapcsolni? Na várjunk, nézzünk egy irányítást, mert egér, játékvezérlő. Építési képe, gyorsítás, fék, kormányzási, vezetési, vonórúd, beszállás, lecsatolás, kirakodás, aha, és munka, permetező, nincs olyan, hogy homlokrakodó, daru, combine, jármű sebességváltó, jármű fények. Hát ez érdekes. Elhelyezhető tárgy. De itt rengeteg olyan van, amit pluszban kell nyomni. Tehát igazándiból így ilyen kombózva.
De nem, ez segítő. Na, itt. Jó, az tempomat. Hogy lehet bekapcsolni a kombányt, gyerekek? Sehogy, nincsen rá gomb. Ez valami vicc. De, na. Munkaerő felvétel. Jó, azt ledobjuk, oké. Duda. Kombány becsukása, itt van, kombány bekapcsolása. Tehát a bal gombot kell nyomni. Most már megoldjuk. Kombány bekapcsolása. Tessék, meg lett oldva. Na. Öcsém, ezt a izét. Ezt a nehézséget hallott. Hát, atya úristen. Hát egyébként figyelj, most alapvetően a konzolosok is játszanak valahogy, tehát ők akkor hogy oldják meg, érted, ezt a kérdést? Tehát nekik is kontrollerrel, PlayStation, meg Xboxon is, ez ugye Xboxos kontroller, tehát ott is, és egyébként meg hát az összes többi játék is működik, tehát a Fallout 4-jel is játszottam kontrollerrel, a izéval is játszottam kontrollerrel, hogy hívjákkal, Helldivers-szel, tehát sőt, hát igazán a Forza meg ilyesmi, ez kifejezetten csak kontrollerrel jó. Tehát, vagy azzal a legjobb, úgyhogy itt nyomni kell a kombókat. Ez úgy működik. Jó, kicsit hátratolhatunk. Egyébként maga a karnak ugye az irányíthatósága az nem rossz, tehát kicsit jobb, mint billentyűzettel, mert finomabban lehet elvileg választani, változtatni a dolgokat. Nem olyan rossz ez, csak igazándiból meg kell szokni. Meg hát a kiosztás az, ami furcsa és érdekes. De megoldjuk. De megmondom őszintén, ha az ember megszokja, akkor már nincsen gond. Tehát én szerintem legalább annyian farmingoznak konzolon, mint PC-n. Mert rengetegen szoktak írni videók alá kommentet, hogy ezek a modok megvannak a konzolra, meg stb. Szóval vannak játékosok. A cső kiengedése azzal. Duda. Tempomat. B. Mondom B. Na, azért. És akkor így megy is a tempomat, jó van. Úgyhogy rengetegen hát sőt, igazándiból nagyon sokan játszanak ugye konzolokon, csak kérdés, hogy nekik az irányítás jobban tetszik-e kontrollerrel, mint billentyűzet meg egérrel. Bár ugye most én is PC vásárlás előtt állok, és már megrendeltem, kiraktam ugye Facebookra, hogy milyen gép lesz. Még egyelőre nincsen meg, mert még beszállítás alatt vannak az alkatrészek, de igazániból most a új PlayStation-t, vagyis hát a PlayStation 5 Pro-t megnézték, hogy mennyibe fog kerülni, és nagyon sokan azt mondták, hogy ennyire nem fogják megvenni, inkább vesznek egy PC-t. Szóval nem tudom, mert én meg a múltkor direkt azt mondtam, hogy én szerintem a konzol az egy picivel olcsóbb, és
nem biztos, hogy PC-t vennék, de hát hogyha ilyen árak vannak konzolnál, akkor most lehet, hogy most mégis PC-t éri meg, én nem tudom. Ezek így igazándiból mindig változnak, hogy mit éri meg és mit nem. Régebben nekem is volt egy időszakom, amikor csak konzolom volt és nem PC-ztem, mert nem is érdekelt, meg el voltam csak a konzollal, volt rá pár olyan játék, amivel játszottam, aztán annyi. De nem feltétlen muszáj PC-nek lennie, de hát azért most ugye a videózás, meg a vágások, meg egyéb dolgok azért a PC-n a igazi, tehát konzolon azért nehezebb lenne a dolog. Na, mindjárt meg is van a egyik része a Földnek. Hát egyébként jó nagy ez a Föld, úgyhogy azért nem kicsi. Jó, visszatolatunk. Mondjuk itt a tulaj az nem igazán... Hát ha bár végül is el van száradva, vagy hát le lett permetezve, ahogy nézem a gyom, tehát nem annyira gyomos, mert ugye feketék. Bár nem tudom, hogy a trágyázás az meg volt-e kétszer, mert azt nagyon sokszor előszeretettel nem szeretik használni a gépirányította tulajdonosok, nem tudom miért, de csomószor semmi nincsen leizélve, rágyázva. Vagy lusták, vagy nem tudom. Na, hogy is volt ez a 2 és akkor B, ugye? Így, ez az jó. Másodjára beveszi. Hát nem tudom, nagyon kíváncsi leszek majd az új gépre, meg hogy fog rajta menni a Farming 25. Bár először én a Satisfactory-t akarom majd megnézni, mert... Na, ennek a fejesnek meg kezd szétmenni ez a párnás része. Szóval én először a Satisfactory-t akarom megnézni, mert hát egy az, hogy még sokára jön ki a Farming. Másik meg, hogy most párom elkezdett játszani, aztán kicsit bementem hozzá, és hát ugyan az én gépemen már szarul megy, de nálam nagyon szép, meg nagyon jól megy, úgyhogy új gépen én is ki akarom majd próbálni. Aztán lehet, hogy azt fogom streamelni, áttérek arra a streamelésre. Satisfactory-ra majd meglátjuk. Azt régen is szerettem, mert nagyon jó kis gyárakat lehet benne építeni, lehet benne haladni, úgyhogy... Farming 22-t meg igazándiból már nem nézi nagyon senki. Tehát... Már rengeteg idő eltelt azóta, mióta kijött, ugye, és eléggé visszaesett a minden téren is a nézettsége. Az meg azért csak most jött ki teljes verzióban, úgyhogy... Majd ha lesz Farming 25, akkor valószínűleg tartom, hogy talán megint fölpörög. Mert azért csak új játék lesz, de hogyha... Szevasz István, hello! De hogyha megint ilyen 3 évet kell várni a következőre, hát akkor nem tudom, hogy a vége felé ott megint már nem nagyon fog senki játszani vele. Úgyhogy... Tehát majd meglátjuk. Még odébb van, még ki se jött. És csak azt kéne tudni, hogy majd a... cső kiengedése. Aha, így. Jó. Tehát lefele. Ó, az meg a szárszórást kapcsolja. Hát egy kicsit ott szétszórtuk a dolgokat, úgyhogy...
De érdekes, hogy így van, meg ezen gondolkoztam, hogy azért itt rengeteg olyan dolog van, amit ugye irányítani kell, meg kapcsolni, meg stb. És pont ezen gondolkoztam, hogy mondom, hogy van megoldva, de akkor így van megoldva, hogy ahogy benyomunk egy-egy gombot, úgy további lehetőségek nyílnak, és akkor úgy kell kapcsolgatni. Szeretsz szenvedni? Mert? Miért? Miért a farming az miért lenne szenvedés? Tehát... Na, kikapcsoljuk. Így ezt most nem értem. Ja, hogy farming után farming sim. Figyelj, miért? Hát most aki szereti hogy is volt? 2 egyszerre és B. Aki szereti a munkáját, az most miért? Egyébként rengetegen vannak, akik rendesen mezőgazdaságban dolgoznak, és utána még hazamennek farmingozni. Hát figyelj. Én szerintem nincs ebbe semmi. Semmi gond. Remélem van valami pótkocsink, mert szeretnék. Hello, én vagyok az egyik ilyen hülye, mi? Nem, csak viccelek. Nem, mondom, hát figyelj. Rengetegen vannak, aki... Miért most, aki például szeret... mondjuk, mit tudom én, autószerelő. Szeret autókat bütykölni, és akkor utána még hazaérve a saját autóját is bütykölgeti. Most az miért? Ez mi a probléma? Szerintem semmi. Kapcsoljuk. Most már nagyon megy a irányítás. Mondom, indulj el. B. Azaz. És akkor ki kell csapnunk a csövet. Így. Ja, nagy autószerelő, hazamegy, és utána pörög a Car Mechanic Simulator. Vagy kamionsofőr és ETS. Ennyi. De egyébként volt ilyen komment a TikTokra kiraktam a Roadcraftnak a és írta valaki, hogy hát ő erre is ezt csinálja, és hogy hát a játék is jó lesz majd, úgyhogy tessék, már is van ilyen. Nők ezt nem érthetik? De van, tessék, most párom is odátolja. Satisfactory-t éppen a gyárát építi, úgyhogy... Egyébként röhögni fogsz, én amikor elkezdtem játszani, akkor alig pár százaléka nőknek játszott, és azért már nem egy pár éve játszom. És alapvetően tényleg mondjuk ilyen 90-95%-ban a srácok játszottak, férfiak, és a nők nagyon ellenyésző, tényleg max passziánsz, meg ilyesmi. És mára, kérlek szépen, ez minimum a fele. Tehát legalább a fele-fele a nők és a férfiak, akik játszanak. És most csak itt... Ez melyik ez a régebbi? 78-10-es. Ez micsoda? 61-10. Menjünk ezzel. Tehát nem csak a izékra gondolok itt most a mindenféle kis fütyis játékokra, hanem olyan FPS-ekkel, meg lövöldöznek, PUBG, meg Valorant, meg nem tudom, tehát a komolyabb játékokkal is, hogy egyszerűen hihetetlen, és rengeteg ilyen videó van is fent például a TikTokon, hogy ugye mondják ott, hogy ez egy csaj vagy, de mit tudom én, majd jó szétlőjünk, meg nem tudom, és így 100-szor jobban játszanak, mint a srácok. És akkor csodálkozás van, hogy hát úristen, hát mit tudom én, tehát... Na, gyerünk ki a földre. Szóval nagyon nyomják a csajok, és nem csak az ilyen Pokémonnal meg passziánszal játszanak, hanem gyakorlatilag mindenféle játékkal, úgyhogy... Gaming társaságot majdnem fejle lány. Na azért mondom, tehát ez ilyen 40-50% már simán. Tehát régen ez nagyon alacsony volt, de most már simán. Jobban lőnek Rainbow Six-ben, mint te. Ennyi. ez ennyi. Nincs ezen mit csodálkozni.
Na, megyünk és ürítünk, amint rájövünk, hogy ponyva... Ponyva levétele, így. Jó. Ezt én nem tudom, ez a konzolon egyébként alapból így benne van ez a bal oldalon ez a kiírás, hogy micsoda, mert enélkül egyébként rohadtul nem jön rá az ember szerintem, hogy mit kell csinálni. Ezt benhagyom, mert ez nagy segítség, úgyhogy... Na. Nézzünk egy ürítést. És ugye ki is tudunk egyébként szárni a járművől, tehát nem feltétlen kell nekünk. Nem így akartam, azt hiszem így igen. Tehát így ki tudunk szállni. Jó. És akkor beszállni, meg én nem is tudom mivel. X-el? Ja, X-el. Én nem tudom, én már 1000 éve nem játszottam FPS-ekkel, nagyon valahogy nem. Mostán már jöttek be. Jó, tegyük hozzá, hogy nincs is meg hozzá a gépem. Tehát tényleg sajnos, várj, mivel kellett bekapcsolni. X. Tényleg olyan szinten nem igazán úgy mennek már a játékok a gépemet. Most is a Satisfactory-t fölraktam, ugye a párom gépén ultrán megy minden a legnagyobb, legmaximálisabb sebességgel, meg mit tudom én. Nekem meg ilyen médiumra becsapta, és akkor is így azért még, hát nem mindig volt meg a 60 FPS, szóval tehát így nem volt a legszebb, meg a legjobb. De hát mindegy, eljátszogatni el lehet vele. De streamelni nem, pontosan ezért nem kezdtem most bele, mert ezzel a géppel már nem akarok. Hát az már megint egy másik kérdés, hogy ahogy öregszik az ember, egyre rosszabbak a reflexei, és egyre lassabb és bénább vagy, tehát ez a korral jár egyébként, de ez minden másban, tehát ahogy a 10-20 évek telnek, figyeld meg, hogy ha bármennyire is ügyeskezű voltál, hogy egyre többször nem leszel ügyeskezű, és kiesnek a dolgok. Én is ugye műszerész vagyok, és én magamon is észreveszem, hogy sokszor régebben, könnyebben, meg ügyesebben meg tudtam oldani dolgokat. Hát most figyelj, az ember próbálja sokszor rutinnal helyettesíteni az ügyességet. Na jó, hát azt a 12-14 óra melót az azért az mindenkinek kiveszi a zsírját, úgyhogy az nem kevés. Hát igen, sajnos. Hát az az igazság, hogy ember az jó lenne, hogyha tényleg úgy működnének a dolgok, hogy tényleg ez a meló után azért lehetne is pihenni, meg ki is tudnád magad pihenni, de rengetegszer csak így kb. Túlélsz, aztán majd lesz valami. Úgyhogy a mókuskerék szokták volt mondani. Kéne nyerni a lottón, és akkor nincsen ilyen gond. Az anyagi része megoldódna. De ahhoz kéne venni lottót. Tehát anélkül nem fog menni. Meg kéne jó 5 szám is. Hát nekem is nem is tudom, azt hiszem 2-es, talán 3-as volt a legnagyobb. Nem is akarok hülyeséget mondani, de valami ilyesmi. Talán 3-ason egyszer volt, de semmi komoly. Inkább kettesek voltak az 5-ösön, de nem volt egy komoly dolog. A szelvének az árát visszanyertem már többször is, azt ennyi kb. Úgyhogy nem álmodozunk ilyesmiről, hogy nyerünk a lottón, mert eléggé nehéz. B. Mert a tempomat. Na. Hát eddig egyelőre egyébként nem vagyok elájulva ettől a kontrolleres témától.
Nem rossz, el lehet vele játszani, de mindegy, a mai streamben megpróbálok végezzel játszani. Aztán majd meglátjuk, hogy elméletileg feltöltöttem, mert van ilyen, nem tudom, hogy mennyire látszódik, ott egy picit úgy csillog a téma, tehát ugye elemmel működne, de lehet benne belevenni ilyen tölthető aksikat, és akkor van ilyen töltő. De szerintem raktam is, nem is tudom, raktam föl róla képet, nem tudom. Tehát így meg lehet tölteni az aksit, és akkor az elég sokáig bírja, úgyhogy nem kell az elemeket cserélgetni, és nem megy rá a gatyánk. Egy ideig elemmel használtam, de nagyon hamar lemerültek, hogy pár nap alatt, úgyhogy így az aksival többet bír, és akkor csak töltögetni kell, az kész. De legfőképpen mondjuk akkor nagyon jó volt, amikor ágyhoz voltam kötve, mert akkor tévén rengeteg mindennel tudtam játszani. Ugye a billentyűzetegér kombó az ágyban nem igazán működik, úgyhogy az felejtős volt. Azon gondolkozok, hogy itt átmegyünk keresztbe, aztán levágjuk ezt a részt, nem fogjuk itt kerülgetni mindig. Learatjuk, aztán csókolom. Hát egyébként pedig a gépről itt, amiről már volt szó, elvileg a ház az, ami még beszerzés alatt van. Ha minden igaz, akkor talán hétvége fele már be tudják szerezni, és lehet, hogy jövő hét elején már meg lesz a gép. Most ott azért egy darabig el fog tartani, ugye én mire mindent fölrakok rá, vágóprogramokat, meg a Windows-t, meg a mindent is, OBS-t újra, úgyhogy nem tudom, hogy lesznek a streamek. De valószínűleg tartom, hogy Satisfactory lesz majd, ha a gép összeáll. Azzal szeretnék játszani jó sokat. Úgyhogy az lesz majd, amit először fogok én szerintem streamelni. Bár megmondom őszintén, még nem vagyok benne teljesen biztos, mert majd meglátjuk. No. Megfordulunk, aztán mehet a maradék. Ez ilyen kicsit fura ez a föld, mert nem egy sima egyszerű négyzet alakú, hanem van benne mindenféle forma, úgyhogy... Azt nem tudom, hogy a szalmát, de szerintem simán egyszerűen felszedjük egy rendfelszedővel, aztán kész, nem fogok én itt bálázgatni, mert nem látom annyira értelmét. Oké. Ezt a búzát, vagyis ezt a zabot meg szerintem egyből eladjuk. Igazándiból nem nagyon kell ez semmire, én szerintem. Na, kimarad egy pici. Hát egy nagyon kevés, mindjárt visszajönk érte. Ezt most nem eszik meg a vaddisznók.
Ezt most learatjuk. Még ha nem is túl sok. Jó. Azon gondolkozom, hogy szerintem ezt így hagyjuk, és akkor majd, amikor körbeérünk párszor, akkor még leszedjük, megyünk a túl. Igen, nem tudom, kicsit olyan dobálja magát, tehát így, mintha túl lenne kormányozva. Tehát így nem engedem, és így... De érdekes, nem is rezeg. Nem tudom, ebben nincsen ilyen rezgés, vagy... Tehát a Forzában, ha jól emlékszem, ott rezeg. Sőt, hát a Helldivers-nél is, amikor lőttek, meg izé volt, ott ment a rezgés. Itt nincs rezgés a farmingban. Ez nem egy olyan gaming. Na, bekapcsolás, és... tempomat. Én nem tudom, rengetegen esküsznek a PlayStation controllerre. Én játszottam azzal is, mert haveromnak van PS5-je és kipróbáltam. De én szerintem, nem tudom, nekem ez a Xbox controller valahogy egy picit úgy masszívabb és úgy jobban kézre esik. De hát aztán lehet, hogy ez csak én vagyok. Bár a PS5-ben azért nem is tudom, van ilyen hangszóró is, meg mikrofon, meg egyéb dolgok, szóval azért ez egy kicsit úgy többet tud. És nem is tudom, hogy egyáltalán a PS5 kontrollerét hozzá lehet valahogy a PC-hez csatlakoztatni, mert ugye ennél az Xbox-nál van egy ilyen USB-s stick, és akkor arra csatlakozik, és azzal kommunikál a kontroller. Hát ez most kicsit nem lett túl egyenes, de hát nem baj. Majd megoldjuk valahogy. Dobjuk azt a csövet. Na és kivel mi a helyzet, mi történt mostanában? Minden fasza mindenkivel. Hát remélem, mire kérünk a sor végére azért tele lesz. Elég keveset ad, szerintem nincsen meg rágyázva ez kétszer. Ha rá tudunk nézni, megtrágyázott 0%. Éreztem én, hogy ez semmilyen trágyát nem kapott. HD-sznak köszönöm a követést, hello, hello. Na, mehetünk akkor a következő ürítésre, és tele is lesz a pótkocsink, úgyhogy ilyenkor egyébként, igen, ha nyomjuk a gázt, akkor nem működik a zoomolási lehetőség. Nem is rossz ez a kis Johnny.
Na nézzük. Most ugye meg kéne nézni, hogy a zabért hol kapjuk a legtöbbet. Jó, ez itt okés. Nem, ez a térkép. Igen, és akkor az árak, azok itt vannak. És Zab 1404 Bolynál és Gál Kálmánnál 1437. Ez a kérdés, hogy ez a Gál Kálmán, ez hun van. Az gyors étterem. Termelői piac. Gál Kálmán. Aha, tehát akkor ő ott lent van a leges legalján. Jó. Tehát akkor gyakorlatilag kimegyünk a tanyáról, és akkor ott a végén lesz az útnak. Jó, hát akkor konyva zárása. Oké. Menjünk, adjuk el az abot. Túl sokat nem fogunk érte kapni, mert csak 1400 környékén megy, de szerintem még ez is azért nem egy rossz bevétel. Egyébként maga a traktor irányítása az nem rossz, kivéve akkor, amikor egy kicsit túl kormányozzuk és elkezd nagyon gyorsan ugrálni. A taposás bent van, úgyhogy ha átmegyünk a terményen, akkor az megy a lecsóba. Na. Hát kijöhetünk az útra is amúgy. Nem számít. Itt most nem tudom, hogy ez a lefölváltás éle, vagy van-e vele dolog, vagy probléma, mert ugye nagyon sok traktornál ez a lefölváltogatás kellett, mert nem érték el a végsebességüket. De itt ugye csak egy trigger van, tehát igazándiból amennyire nyomod, annyira megy, tehát hogyha csak ilyen félgőzzel nyomod, akkor csak ilyen félgőzzel megy. Ugye nem tudom, hogy itt lehet, hogy a váltás az pótautomata. Jók ezek a bokrok itt, csak túlságosan belógnak az útra. Tehát ez is itt a felét kitakarja konkrétan. Remélem a vasút nem jön, vagy vasúti kocsi. Hát ezek nagyon gyorsan jönnek, hallod? Onnan jó. Mire átnézek ide, addigra... Innen... Meg fogsz állni? Nem, ez nem áll meg. Jó van, elvileg oda kell a túloldalra elmennünk. És a múltkor ott ilyen videó. Vasúti átjáróba ment át a pótkocsival a trakesz, és leakadt rajta, és pont jött a vonat, és úgy elvitte, mint a szél. Azért nem volt semmi, úgyhogy... Na, RB és Y. RB és... Már el kell venni a pont. Nem. Igen. És Y. Nem, ez és Y. Na most várjunk. Ja, az az L. Jó, bocsánat. Vissza oldalra billentés. Tessék. Y. Jó, oké. Na, nézzük meg, mennyit keresünk ezzel a ürítéssel. Hát szerintem még egy póttelen lesz egyébként. Annyi lesz belőle, úgyhogy ez... Annyit el fogunk tudni adni. Nem is rossz egyébként, tessék. 26.604 euró. Na. Nem azt mondom, hogy világrekord, de azért csak kerestünk egy kevés pízt.
És lesz még, ahonnan ez jött, mert van még bőven. Miért ugrattunk? Na, meg kell nézni, hogy melyik oldalról jönnek. Nagyon, nagy itt a forgalom, gyerekek. Először innen. Jó, az elmegy, akkor kimegyünk félig. Hát menjünk tovább, majd csak... Jó, hál' Istennek. Pont átférünk. Nagy a hely a kocsik között, úgyhogy el tudunk férni. Na, szóval ezek a bokrok itt egyébként jók, hogy itt vannak, mert kicsit olyan élettel tölti meg a helyet, de annyira belógnak a útra, hogy azért egy picikét szerintem útban is vannak, szóval eléggé akadályoznak. Kicsit. Na, ott például jó, ott a pataknak a túloldalára lett rakva, és ott egyáltalán. Jaj, ezeket a fákat úgy szeretem. Hé, Jóska Pista. Csak így besétál, szalám. Elment az eszed. Na, és akkor követjük a keréknyomokat. És akkor megyünk üríteni. Úristen, ugye alszok. Pedig ma 2 kávét is ittam, úgyhogy... 2 kávét is ittam, hogy ne aludjak el. Sőt, még egy energiaitalt is benyomtam, mert tényleg... Tényleg a utóbbi napoknak ez a esős, szomorkás, hideg, borús idő, ez így, fú, az ember így elalszik folyamatosan, úgyhogy... Borzalmas volt, alig bírtam fönnmaradni. Na. Oké, mehet az ürítés. Ezt egyébként itt is hagyhatjuk, mert áttölti az magától. Oké, X. És akkor csőbe bekapcsolás. Jó. Ez pedig a tempomat. Na, megy ez már fejből, hallod? Azért nem kevés. Vagy nem semmi így, most már. Tudni az irányítást. Én nem tudom, néz most valaki olyan, akinek konzolja van? PSN vagy Xboxon játszik a Farming Simulatorra? Lehet ez egyébként a 19 is, nem feltétlen muszája a 22. Valamelyik nézőm esetleg konzolról tolja a farmingot? Mert arra lennék kíváncsi, hogy ott is egy az egybe így van az irányítás, hogy kombinációk vannak, vagy... Mert ugye itt ez most PC-s, hiába hogy kontrollerrel. De ahogy nézem, most senki nincs itt, aki konzolról tolná. Egy kis megerősítés a infóról jó lett volna, hogy ott is így működik-e egy az egybe. Mondjuk a PS, nem tudom, PS kicsit más, ugye ott valamennyivel azért másabb a kiosztás, én szerintem a kontrolleren, mint a Xbox kontrolleren. Na. Tempomattal mehetünk megint, aztán csaphatjuk. Aztán közben majd, hogyha megjön ugye a gép, akkor még két másik projekt van, amit majd szeretnék. Az egyik az a kamera. Ugye ez a webkamera nem rossz, de hát azért valljuk be őszintén, hogy azért nem is az igazi. Tehát a Lego Streamnél is, meg amikor olyan videó van, azért látszik, hogy nem a leg100%-osabb, tökéletesebb képet nyújtja. És hát tehát egy normálisabb kamera, ami nem high-tech és top tier, hanem egy ilyen beugró kezdő, de kamera, a legalja az olyan 3-4 kg körül van, és hát mindenképpen majd le akarom cserélni, még nem tudom mikorra, mert ez a webkamera, ez azért eléggé, főleg múltkor is voltak vele gondok, ugye? Tehát azért az igazi, hogyha egy rendes kamera van, meg a két monitor, ugye, mert én két monitort használok,
ugye hát ezek is már elég öregek, és nem is a legszebb a képük, úgyhogy két valamilyen sima egyszerű 1080p, 60 Hz, semmi 4K, meg 144 Hz, meg semmi ilyesmi. Két 27 szoros már néztem, azok ilyen 80-90, max 100 körül vannak a normálisabbak. Meg egy ilyen nagyon fasza monitortartót, amire föl lehet rakni a két monitort, és odahúzza rakja az ember, ahova akarja. Úgyhogy ezek még, amik úgy tervben vannak, aztán majd meglátjuk, hogy mikorra sikerül ezeket megvalósítani. Mert azért az úgy lenne az igazi, hogyha új géphez új monitor, ami szép képet ad, meg tényleg jól néznek ki rajta a dolgok, meg hát mondom, ez a kamera, ez a mikrofon, a fények, meg szinte most minden más jó, de egyszerűen még ezeket mindenképpen meg szeretném csinálni, mert minőségben sokat dobna akár a kamera, meg hát nekem ugye a monitor, amit nézek, mert az sem mindegy, hogy mit nézünk. Úgyhogy, ja. De ez a jövőnek a zenéje, mert most egyelőre elég a gép is bőven. Az is kurva drága. Nem tudom, hogy ott az a túloldali rész az egyből lejön, de én szerintem nem fog lejönni egyből. Lehet, hogy most arra ráfordulunk, és akkor azt kettőből fogjuk, tehát egyszer oda, egyszer vissza, viszont biztos, hogy meg lesz. Csak ugye itt akkor most rá kell majd fordulni a témára. De egyébként a legtöbb streamernél van wishlist, tehát hogy ugye van ilyen listájuk, hogy mit szeretnének, hogyha valaki úgy gondolja, hogy támogatná őket, akkor ugye meg lehet nézni, hogy mit akarnak mindig upgrade-elni, mikrofont, kamerát, gépet, kiegészítőket, fényeket, rengeteg mindent lehet, mert ugye itt nagyon sok a technika, és kettőből, de lehet, hogy nem is jön le kettőből. És ugye van azért, hogy néha-néha egy-egy komolyabb támogatójuk ugye meglepi őket valamelyik ilyen wishlistes cuccal, amit szeretnének. Aztán akkor ugye így fejlesztik sokszor a setupjukat. De mondjuk ezek általában azért külföldi és... Szevasz Laci, de rég láttalak, mi a helyzet. Ezek általában azért külföldi streamerek, és ugye ott az Amazon az nagyon megy külföldön, tehát ott ugye ez egyszerűbb dolog, mert ott a Amazonon fönt van a link, és akkor csak annyi, hogy pikpakkaszt akkor. Nálunk ugye hát igazándiból ilyen nem nagyon van, érdekes, hogy külföldön ugye fúra működik ez az amazonos téma. Nálunk is vannak ilyen webshopok, de nálunk azért kicsit más. Meg nálunk sajnos szar a kereskedelem. Tehát olyan szinten, én nem tudom, figyeltétek-e, de ez direkt meg van csinálva, hogy bizonyos termékeket csak bizonyos helyeken kaphatsz. Tehát nem az van, hogy akarsz venni nem tudom, sípossegű falovat, mondtam valamit, és akkor megnézed, hogy hol a legolcsóbb. Nem, az csak az egyik webáruházban van, annyiért, amennyiért ő akarja adni. És a másikban nem találsz. Vagy nála vedd meg. Viszont a másikat meg nem tudom micsodát, azt meg a másik nem árul, és akkor azt meg ott tudod megvenni. Tehát ez ilyen, na mindegy, eléggé meg kategória, de hát ez ilyen szempontból szívás, mert nem az van, hogy mindenhez hozzá tudsz jó áron jutni, hogy verseny van, érted, hogy minél olcsóbban adják neked, és jobban járját. Minél drágábban vegyél meg mindent, úgyhogy sajnos ez egy óriási nagy szívás. Én nem tudom, ennek így oldalra ki kell azt szórnia. Most így nézem, oké, hogy a szárszórás működik, de egyébként rájöttem, már ilyen videókat kell csinálni. Most mindenki ilyeneket csinál, meg politizál ezerrel, és akkor azt nézik, meg beleszólnak, meg nyomatják, most mindent átjár ez. Bár én mondjuk direkt nem szoktam ilyesmikkel foglalkozni, mert én csak a játékra próbálok összpontosítani, mert legalább az ember olyankor egy kicsit ki tud kapcsolódni, aztán jól érzi magát.
nem kell mindig a sok hülyeséget belekeverni, mert akkor aztán még alapból is az ember csak kikészíti a sok hülyeség, úgyhogy így legalább csak a játékkal foglalkozunk. De rengeteg, tehát tényleg nézegettem a csatornákat, most az újakat YouTube-on is, meg rengeteg ilyen nőtt most ki a földből, mindenhonnan aztán nyomatják. És nagyra az igény, úgyhogy... Na, tegnap valaki a Satisfactory videót nézte, vagy esetleg a mai Gas Station szimulátort? YouTube-on? Sorozatok, amik mennek. Egyébként ezen már gondolkoztam, ugye, hogyha meg lesz a gépem és lesz Satisfactory, valószínűnek tartom, hogy a Factorio egyelőre pihenőbe megy, mert egyszerre nem tudok majd két dologgal foglalkozni. Ugye a Factorio videósorozatban ilyen heti 5-10 órát legalább bele kell pakolni, hogy a fejlesztéseket meg lehessen csinálni, és ezek alapvetően elég sok időt elvisznek. Na most én is dolgozom, meló mellett csinálom, nekem nincs egyébként ennyi időm már ennyit foglalkozni vele sajnos, úgyhogy kompromisszumot kell kötnöm, és valószínűleg tartom, hogy a Factorio helyett akkor a Satisfactory-ba fog belemenni az az idő, ami belement a Factorio-ba, és vagy stream lesz, vagy annyival előrébb jutok már a következő streambe, tehát a streamek közötti időben is azzal játszom. És akkor haladós lesz a téma, vagy ugye a videók is úgy jönnek majd, tehát nem igazán tudom, hogy pontosan hogy is lesz majd. De én szerintem nem fog egyszerre menni a Factorio meg a Satisfactory, mert nincs annyi időm vele foglalkozni. Ha azt mondanám, hogy full-time streamer lennék, oké, mert akkor beleférne, de mivel nem vagyok full-time streamer, hanem full-time jobber vagyok, ugye dolgozom full-time-ban, úgyhogy ez ilyen egyszerű. Nem jön ki a matek. Úgyhogy ennyi. Így is most megint próbálkoztam TikTokra újfajta tartalmat gyártani. Egy pár ilyen videó már van fönt, és hát van egy-kettő, amelyiknek van nagy nézettsége, nem is tudom meg. Azt hiszem a Roadcraftosnak már több mint 100 000-es megtekintése van TikTokon, és az magyar videó, ugye a játékot egy picit bemutatja. Na azon nagyon meglepődtem, azt nagyon fölkapta a TikTok, és azért magyar nyelven ekkora nézettség, az azért elég durva. És egyébként örülök is neki. Remélem még pár ilyen videó lesz majd, amit így fölkap a TikTok, és akkor lesz rajta jó nagy megtekintés. Igazándiból ugye próbálok úgy, hát most hogy fogalmazzak, minden között is lavírozni, hogy elég munkát tudjak tenni a YouTube-ba, elég munkát tudjak tenni a TikTokba, és elég munkát tudjak tenni ugye a Twitch-re, bár itt mondhatnánk, hogy hát Twitch-en csak streamelni kell, ebben nem nagyon van munka. De hát azért van ugye visszatölteni a videót YouTube-ra, indexképet, megcsinálni feliratozást, a szövegeket, stb. Tehát összeszedni a streamhez ugye az anyagokat, hogy mit fogok streamelni, és stb. Tehát megy az idő vele, és most ugye igazándiból van jó pár olyan cél, amit szeretnék elérni, és az egyik ilyen ugye a YouTube-on a 100 000-es követő bázis, vagy feliratkozó, vagy nem is tudom ott mi van, subscribe, igen, követés, feliratkozás. Tehát YouTube-on a 100 000 feliratkozót nagyon szeretném majd elérni, valami 69 000-nél jár most azt hiszem a csatornában, még rengeteg munkát kell tenni, ugye a shortsok, meg a videók, meg egyéb. Tehát az rengeteg munka. Most a TikToknál ott a 10 000-et szeretném elérni, ugye ott is próbálkozok ezekkel az újabb videókkal. És hát igazándiból itt a Twitch-en meg streamelek, és akkor hát most egyelőre én úgy érzem, itt a Twitch-et érzem a leggyengébb láncszemnek, mert igazándiból a TikTok az úgy nagyjából megyeget, ott lassan meg lesz majd a 10 000 követő. YouTube is megy, mert ott is pörögnek a számok.
Egyedül mondom, itt a Twitch az, ami de ezt mondjuk maga az Amazon és a Twitch is sajnos elismeri, hogy eléggé veszteséges neki ez a Twitch. Úgyhogy nem tudom, hogy... Most egyelőre nem mondom azt, hogy valamelyiket is szeretném hanyagolni, és akkor a másik kettőre fókuszálni, mert ami tőlem telik, azt megpróbálom megtenni minden téren, hogy itt is, ott is, meg mindenhol is legyen tartalom. De azt viszont nem mondom, hogy idővel, hogy ha valamelyik tényleg úgy érződik, hogy nagyon, most hogy fogalmazzak, nincs értelme csinálni, vagy nagyon gyengének tűnik a dolog, akkor hogy nem lesz váltás, vagy jobban fókuszálva másra. Mert igazán azért van sok platform, ugye, tehát tényleg ott van YouTube, TikTok, itt a Twitch is, de azért a többi dologra is lehet fókuszálni, mert ezeken kívül is még vannak egyéb dolgok, amiket lehet csinálni. De majd meglátjuk. Egyelőre próbálok mindent egyszerre, aztán lehet, hogy ez baj és nem kéne. Lehet, hogy csak YouTube-ra kéne koncentrálni, Twitch-et hanyagolni kéne. Lehet, hogy a Twitch-re kéne koncentrálni és többet streamelni. Vagy TikTokra több videót csinálni és a másik kettőt hanyagolni. Ezt nehéz eldönteni, hát majd nem tudom, meglátjuk igazándiból, hogy... De ezek csak mindig ilyen ötletelések, mert az ember ugye nem tudja, hogy most mi az, ami... Nem? Mit akartam? Kibekapcsolni, igen. Az ember ugye nem tudja, hogy most nem lát a jövőbe. De ilyen izére már gondoltam, ilyen szavazásra, hogy vagy hát ilyen infogyűjtésre, hogy ki az, aki esetleg minden platformon követ, tehát hogy például ugye jelen van, bekövetett YouTube-on, TikTokon is, meg esetleg Twitch-en, ki az, aki Twitch-en csak, vagy csak TikTokon, vagy csak YouTube-on, tehát ezeket úgy lehet, hogy érdemes lenne gyűjteni az infót, és akkor valami következtetés levonni belőle, hogy mi merre hány méter. Egyébként én úgy vettem észre, hogy ilyen kommunikáció szempontjából TikTok a legdurvább. Tehát ott van csomó olyan ilyen videó, ahol ilyen százasával vannak a kommentek, és akkor pörög, mint az állat, és akkor mindenki hozzáér, mindenki leírja a véleményét, mindenki beleszól, mindenki foglalkozik vele, és én másodikra teszem a YouTube-ot, tehát ott is azért vannak olyan videók, ahol nagyon sok a komment, meg a hozzászólás, meg a stb. Meg hogy mit tudom én, jó amit csinálsz, szar amit csinálsz, tök mindegy bármi. És igazán a Twitch az ugye így a tehát itt megy a legkevesebb úgymond kommunikáció, itt pörög a legkevésbé a chat. Itt általában ugye, ezt nem is tudom, külföldieknél szokták ilyen, sok a lurking vagy lurker, vagy tehát ugye aki hallgatja a streamet, de ugye nem szól hozzá, feljön, benéz, elmegy, nem köszön be, nem pörög úgy a chat, és ezt múltkor is már itt egy párszor ugye megjegyeztük, hogy az a vicc ugye, hogy van, amikor ilyen nagyon nagyobb csatornáknál, és amikor rengetegen vannak, ilyen több százan vagy több ezren nézik, és ott is alig-alig, tehát ez egy ilyen twitches dolog, hogy én szerintem valaki játszik valamivel, és akkor ez olyan háttérzajnak úgy megy, hogy azzal a játékkal játszik a streamer, amivel ugye a néző is közben hallgatja, de közben azért a játékra figyel, mit tudom én. És szerintem nagyobb részt valami ilyesmi. Ugye ha meg úgy néz az ember valami videót, akár YouTube-on, TikTokon, ott úgy valahogy jobban hozzászól, mert úgy, na most ehhez úgy hozzászólok, és akkor ott ráér. Vagy nem tudom, gondolom én, valami ilyesmi.
Na, közben az aratásra visszatérve, még körülbelül 3-szor vagy 4-szer kell oda-vissza menni. Most ezt így direkt megpróbáltam nagyjából, mondjuk itt a végén már elcsúsztam, de megpróbáltam nagyjából egyenesre kihozni, amennyire lehetséges. Igen, itt a vége ez egy picit szar lett, nem baj. Majd jó lesz. És ha szerencsénk van, akkor nagyjából ugyanúgy fogja átérni végig, tehát nem kell egy vékony csíkon végigmenni a legvégén, úgyhogy remélhetőleg jól fog sikerülni. És ugyanoda elviszük eladni jó áron, utána venni fogunk, nem tudom, szerintem nem kaptunk, tehát nem járt itt a tanyához a rendfelszedő, úgyhogy ezt valószínűleg vennünk kell egyet, és akkor felszedjük a szalmát. Valószínűleg tartom, azt is el fogjuk adni, aztán majd ugye megnézzük de igen, itt egyébként nincs. Tehát van vetőgép, meg eke, de izé nincsen. Ez érdekes, hogy a kiosztás milyen sokszor, valamelyik pályán például kapsz 100 000 eurót, azt old meg, semmit nem kapsz. Itt ilyen közepes, mert azért kaptunk kombányt, 2 trakeszt, meg pár apróságot. Van, ahol meg mindent adnak, tehát tényleg az utolsó, még súlyok is vannak, az utolsó felszerelésig minden, úgyhogy... Egyébként nem tudom, valaki játszott ezen a pályán, vagy ezen a mapon, mert egyébként ugye ez a map is gyakorlatilag ugye magyar map. Ez a modern sári puszta. Nem tudom, hogy valaki tolta ezen. Na, még egy nagyjából 20-25 perc, aztán megemeljük az asztalt, mert föl kell állni, nem szabad végigülni. Nem is tudom, hogy mennyibe kerülnek a izék. Hol a rendfelszedő rakodókocsi. Hát, úristen. Ja, hát ezeket a nagyon pici fityiseket nem fogom használni. Lehet, hogy majd egy ilyen izét veszünk, ha egyáltalán lesz rá pénzünk, mert azért az sem mindegy, hogy mennyibe fog kerülni. Vagy lehet, hogy bérlünk egyet, az viszonylag olcsóbb. Amennyire lehetséges, szeretnék kipróbálni minden munkafolyamatot. Tehát itt ugye most próbálok, most ugye egyelőre az aratás és a szállítás az már megvan, meg lesz, meg volt. De próbálkozom itt majd a többivel, a rendfelszedéssel, esetleg egy kis szántás, nem tudom, vagy vetés, megnézzük, hogy az hogy megy majd. Mert a tempomat tökéletes. És hát ne felejtsük el, hogy ugye akik kontrollerrel játszanak és konzolon, azok általában csak így tudnak. Tehát nincsen agyonmodolt vágóasztal, ami 20-szal arat, nincsen felturbózott gép, meg semmi olyan mod, ami szét van modolva, és ugye cheatnek, csalásnak tűnhet, mert hogy szénné van könnyítve. Úgyhogy igazándiból, aki konzolon játszik, az csak a gyári cuccokkal tud minden téren operálni. Úgyhogy ez ilyen szempontból is egy érdekes dolog gyakorlatilag. Hogy nincsenek például ilyen könnyített ekék, amik ilyen... Habár egyébként nem, például ekéből van. Black Sheep Moddingnak az a nem is tudom, 6 MT, 9 MT, az például egy egészen jó eke, és eléggé könnyű, tehát kis trakesztal is lehet húzni.
Ugye például az jó, csak ezeket ugye nehéz megtalálni, hogy mi az, ami könnyen használható és könnyű mód, úgymond. De mondjuk szerintem aki már egy ideje konzolon játszik, az ezeket nagyjából tudja, mert van már benne tapasztalata, úgyhogy... De egyébként játszható. Tehát tessék itt a kontroller, ezzel tolom. Szerintem egyébként Aha. Na, szóval ennyire játszható, el is basztam. Hé, de miért dobta le? Össze-vissza nyomtam a gombokat. Öcsém. Na, szóval ennyire játszható, hogy el is basztam az egészet, beszaladtam a zapföldre. Jó, akkor bekapcs, és tempomat újra. Jó, folytatjuk. Nem történt semmi baj. Csak egy kicsit beszaladtunk. Ez, mit tudom én, a kombájnosnak a melege volt, mert meleg van, izzadt, és a papucsról lecsusszant a lába, és így beszaladta. Beszaladt a földre. Ennyi. Semmi extra. No problémo, megoldjuk. Nincsen gond. Szerintem nagyjából mi odaérünk a Trakeszhoz, meg a pótkocsihoz nagyjából akkorra lesz tele. Bár lehet, hogy hamarabb is telítődik ez a kombájnocska. Mondjuk nem tudom azért ilyen teleszkópos rakodót, meg kerekes rakodót, meg egyéb gépeket, amiknél sokat kell mozogni, az hogy lehet vele irányítani, de lehet, hogy megoldható úgyis. Oké. Fordulunk rá a kövire. És ahogy nézem, még egyszer oda, egyszer vissza. Ugye? Nagyjából. Na, gyerünk. Hát, talán átéri. Na, viszont a csövet szerintem azt már dobhatjuk kifele szépen lassan, mert nem sokára tele lesz a kombájn. Jó sok zabbal. %, ugye megvan 96. Egyébként ez, hogy egyáltalán nem volt letrágyázva ez a föld, ez valami botrány, tehát ezt akkor én az árba olyan szinten beleszámítottam volna, hogy mivel olyan termény található rajta, ami nem volt megtrágyázva, hogy sokkal olcsóbban kellett volna ezt a földet adni, én szerintem. De hát végül is mindegy, most már megvettük, úgyhogy... Na, mindjárt, és most tele. Köszönjük szépen. Tele vagyunk, átszállunk a másik verdába, megfordulunk, és akkor megyünk is majd eladni a zabot jó áron. Szerintem még mindig ott veszik a legjobb áron, úgyhogy azt nézem, hogy de nem. Maximum itt át tudunk menni a 9-es föld mögött, de ugyanúgy vissza kell menni szerintem a tanyára, mert ott a patakon nem tudunk átgázolni, úgyhogy nem is akarunk. Oké. Megy az ürítéses móka. Nem ezt akartam, hanem ezt akartam, igen, és akkor a rakodó kocsi. Rakodó kocsiból szerintem majd ezt fogjuk kibérelni, és ugye itt vagy meg konfigolni kell, és bérlet majd az X-el. Jó.
Vagy a Pöttingert, vagy a Bergmant, még nem tudom, vagy a Strautmant. Egyébként az a legnagyobb, az 13,7 köbméter. Jó, ponyva mehetünk. Köszönjük szépen. Egyébként volt amikor volt ilyen crossplayes közösségi szerver, akkor páran voltak, akik konzolról jöttek, mert a joystickikon volt ott nekik. Úgyhogy voltak egy páran már, akik játszottak velünk konzolról. Csak ugye akkor a modokat nem lehet nagyon módosítgatni, olyan modokat kell, vagy nem kell modokat használni, ami konzolon is van. Sőt, még ugye konzolon van ez a gép megkötés, hogy csak bizonyos mennyiségű gépet lehet használni, mert nem enged többet, vagy nem lehet többet vásárolni, mert ugye, hogy ne akadjon a játék, ne legyen belőle probléma. Egyébként itt a bolt, azt hiszem, tehát ha veszünk bármit, akkor azt ott kapjuk meg, ott jelenik meg. Na, gyerünk, megyünk megint át a halálúton, ahol nem lassítanak az autók. Egyébként a patak az rohadt jól néz ki, szépen meg van csinálva. És a bokrok nagyon is jók, amik bele vannak nőve, csak azok nem jók, amik ide kilógnak az útra még mindig. Ezt egy kicsit úgy szélesebbre csináltam volna, hogy ne legyen egy probléma utazásnál. Na, itt egyébként nem tudom, vonat az jár vajon, vagy... De szerintem nem, mert itt nincsen sorompó, tehát nem hiszem, hogy itt valaha is jönne vonat, úgyhogy ez csak egy ilyen vasúti sín, azt annyi. Jó, ott jön egy kocsi, majd megáll, reméljük nem fog belénk jönni. Aha, megáll, jó van. Na. És már dudál! Azt a türelmetlen mindenedet, hallod-e? Nem vagy semmi. Pajti. Na. Kérem szépen, itt is egyébként a pálya vége, úgyhogy pálya széle. Na, és Y. Nézzük! Megint nagy bevétel. Gyönyörűen megy a zab. Eladjuk a jó sok zabot. Oké. 26.631 euró. Szerintem többet kaptunk, mint előzőleg. Nekem legalábbis most úgy tűnik. És akkor mehetünk vissza még a maradékért. Hát, szerintem egy teljes pótkocsi már nem lesz, de amennyit kapunk, azt még el fogjuk adni, és akkor annyi. És én szerintem majd mindjárt megnézzük, ha átjutunk itt a halálúton. Igen, az sem lassított, köszönjük. De én szerintem nincsen se egy búzaszem, se egy semmilyen szem itt. A sílunkban régen, na igen, tehát itt láthatjuk, hogy üresek. Tehát régen azért nagyon sok olyan mentés volt, ugye úgy kezdtük a játékot, hogy mit tudom én, volt 10.000 liter búzánk, árpánk, kis repce, mindenből volt egy kevés, de mostanában ez már egyáltalán nem dívik, és semmiből nincs semmink, tehát volt üres, sőt ezeket ugye nem is tudjuk tárolni, ahol csak egy mínuszjel van. De régen tényleg volt. Tehát régen volt olyan, hogy volt jó pár ezer liter, 10.000 liter környékén. Bár lehet, hogy csak gyáras mapokon, most erre egy pontosan nem emlékszem, gyáras mapokon biztos, de szerintem sima mapon is volt, és akkor volt valamennyi terményed, aztán most vagy eladtad, vagy nem tudom, felhasználtad, bekeverted kajának, vagy akármi, de a kezdőpénzen, meg a gépeken felül volt egy kis segítség még így is, hogy erről egyébként nem tudom miért szoktak le sokan, de
De valóban már ez nem igazán jellemző, úgyhogy... Na, itt vannak méhek is, úgyhogy ha nagyon tekernénk az időt, akkor a méhek termelnének nekünk egy kis mézet, és az is pénzt hozna. De értelemszerűen most nem a időtekerés a lényeg. Ott kellett volna elmenni balra, na mindegy. Ezek a házikók tök jók egyébként. Kis tanyavilág. Na. Akkor. Megyünk és leürítjük a kombájt, aztán hát még talán egyszer oda-vissza. Egyszer oda-vissza és el is fogyott. Köszönjük szépen. Mehetünk a Combine-ba. De ez mi volt? Most miért nem száll be a gépbe? Most mi az, hogy eldobja a tárgyat? Mi a baja ennek? Jóska Pista. Szállj már be, most így kell beszállni. Most ezt nem értem már, megint mi baja volt. Miért nem lehetett beszállni a gépbe? Borzalmas néha. Jó, üres. Ez most tényleg nem értem, mert eddig oda jöttünk mellé, és be tudtunk szállni bármelyik gépbe, tehát azt hiszem az XL vagy most. Ez az eldobás se tudom micsoda, mert ez nagyon PC-n nincsen. Tehát ugye emelni lehet a tárgyakat és arrébb helyezni, de szerintem ez az eldobás, ez fúra PC-ből kimaradt. Én legalábbis nem emlékszem rá, hogy lenne ilyen. Hoppá, ott egy pici kimaradt. Kíváncsiak, mennyi szalma lesz, amit el fogunk tudni majd adni. Tényleg azt mondjuk meg kéne nézni, hogy egyáltalán a szalma milyen áron megy. El lehet adni. Gál Kálmánnál 110, vagy 111 ér megy a Sell Pointnál. Hát nem mondanám túl soknak, de mindegy. Összeszedjük és eladjuk, mert amúgy is le kell pucolni a földet, úgyhogy a pénz meg kell. Az mindig jó jön. Na, hát ez végig át fogja érni. Jó. Nem is tudom, hogy belső kamera nézet az a Duda. X a kiszállás, X a beszállás. Ja, ez a belső kamera nézet. Na. Egy kicsit belülről. Eléggé lovít a FPS, droppol az FPS. Egyébként ott van interaktív a izé, hát ott ír, hogy hány liter van a... Mondjuk a Beans az rohadtul nem Beans, mert elvileg az valami Bab. Ez meg Zab.
De... Azt legalább írja, hogy hány liter van benne. Nem tudom, elvileg a következőben, a 25-ben már teljesen interaktív lesz. Én legalábbis, mint úgy láttam volna. Tehát lehet, hogy tényleg azt mutatja, amit kell. Ez most nem kifejezetten azt mutatja, amit kell, úgyhogy... Már egy órája ülök ebben a kombányban, ha azt a mindenit. A Johnny-ban. Johnny Firpo. De még mindig sikerül félre nyomni a gombokat, és teljesen... Jó, oké. Tehát így még nincs meg 100%-osan ez az irányítás. Jó, igen, tehát a kamerát, jó. Azért ezt hozzá kell szokni, na. Valljuk be őszintén, hogy nem olyan egyszerű ez a biznisz. Főleg hát azért tényleg rengeteg kombináció van, ugye tényleg a kiszállás, beszállás, előre, hátra, bekapcsolni, kikapcsolni, leakasztani, kiengedni, belső nézet, külső lámpa, világítás, sziréna, munkaerő, hozé, szóval fú. Tehát millió egy gomb kombináció van, úgymond. És akkor ezek még nem is komoly dolgok, mert ugye van olyan gép, ami 4-5 dolgot is kell egyszerre csinálni. Tehát így mozog, úgy mozog, jobbra, balra, leföl, kitolni is tudod, meg leengedni, meg mit tudom én. Az meg még több, úgyhogy... Na, elfogyott. Elfogyott, kérem szépen. Jó, hát akkor megyünk. Megyünk üríteni. Ki kell dobni a csövet. A bal gomb, bal felső gomb és a lefelével. Hát ez már tényleg nem lett sok, úgyhogy... Ez már nem fog sok pénzt hozni. Kíváncsiak majd, hogy a vágóasztalt mennyire sikerül visszaraknia. Nem ezt akartam. Ezt akartam. Mennyire sikerül visszarakni a pótkocsijára, vagy arra a vontatóra. Azokat szeretem, amik így magukra kapják, és akkor tökéletesen ráugrik. Ugye akkor nem kell azzal szenvedni, hogy leborul menet közben, vagy szállítás közben, azok a legjobbak. De hát megmondom őszintén, hogy én is, tehát most, hogyha fölraknék bárhol egy ilyet, akkor azért azt csak lekötném, nem? Tehát ezt úgy raknám föl, hogy azt lekötözöm, hogy még csak véletlen se essen le se út közben, mert összetörik, se semmilyen módon. Legalábbis én. Én így vagyok vele, hogy én így tennék. Oké. Még egy picit, és akkor lecsatolás. Jó, végső soron jó lett. Jó dzsúvás a Combine. Ja, és akkor össze kéne csukni. Combine becsukása. Okés. Megy ez. Oké. Na. Ezek a sétáló emberek itt nagyon furcsák, nem tudom mit keresnek itt, de végül is itt lakhatnak valahol. Ho. Neki megyünk a kerítésnek. Merre kell bemenni a tanyára? Erre. Jó, hát igazándiból valahol itt lerakjuk a... Na ez az, tehát néha akkor átugrik a kontrollernek a hatására. Jó.
Jó, elviszük eladni. És akkor... Hát szerintem bérelni fogunk egyébként, mert még utána lesz más is, amit kell bérelnünk, úgyhogy nem költjük el a pénzünket. Bérlünk majd egy rendfelszedőt, és akkor összedjük a dolgokat. És igazándiból eljött az idő, hogy megemeljem az asztalt, úgyhogy egy fél pillanat, és megemeljük itt a témát, mert nem szabad. Szevasz, Sherry, köszi, hogy itt voltál, hello, hello! Nem szabad túl sokáig ülni, nem tesz jót. Na, így né. A széket azt eldeportáljuk. És akkor nyomatjuk tovább. A melót ezerrel. Közben elütjük a itt sétáló emberkét. Na jó, nem. Nem ütünk el senkit, ha nem muszáj. De ha muszáj, akkor igen. Nem, akkor sem. Azt nem tudom, hogy ezzel a trakesszal húzzuk majd el a rendfelszedőt, vagy a másikkal. Azt hiszem, az egy 6M-es John Deere, nem tudom, hogy melyik az erősebb. Szerintem az erősebbel kéne, bár megmondom őszintén, ha a 6M-es is elviszi, akkor lehet, hogy azzal fogjuk. Na, nyomunk egy Geronimót, átszaladunk, nekünk fognak jönni. Mennyire lesz szerencsénk? Jó, simán. Simán átértünk. Nem volt probléma. És akkor mehet az ürítés. És Y. Oké. Hát ez már nem lesz olyan nagy bevétel, de mindjárt megnézzük, hogy pontosan mennyi. Szerintem egy 5-10 ezer, még annyi se. Hát 9145, jó az. És akkor ugye nekünk van ez a kis traktor, ez 130 lóerő, ez pedig 175. Na nézzük meg, hogy akkor ez 300, 300, 250, 220, 150, 130, 95. Mit mondtunk, mennyi a pici? 130. Tehát akkor... Hát igazán még ez a sújteméker az, ami elmegy neki. 35 köbméteres, ez 44-es. Hát igazán ezeket a nagyokat sem, ezt sem, még... Hát... Ez az, ami elmegy. Sőt, ezt is ugye izéval a másikkal. Szeretnénk kibérelni? Szeretnénk kibérelni. Jó van. Oké. Akkor. Megyünk és lerakjuk a pótkocsit, és akkor ezzel fogjuk húzni, mert ez az, ami elviszi. A másik az túlságosan picike. Az nem igazán fog jól szuperálni. Na, még egy Geronimo. Boom! Ennyire okosak a autók, ugye a közlekedés, ami itt megy, és simán nekem jön, semmit nem lassít. Állítólag most a 25-ben majd jobbak lesznek, és az ilyen balesetek elkerülhetők lesznek, de megmondom őszintén, hogy nem vagyok benne 100%-ig biztos. Na, a túloldalon itt megállnak, vagy ők tovább mennek. Tehát ezek azért már, hogy mondjam, tehát sokkal jobban
lehetnének megcsinálva, és nem kéne ilyen baj legyen velük, de hát nem baj, ez van. Nem véletlen lehet őket egyébként kikapcsolni. Tehát azért emlékszem, hogy még a még régebbiekben olyan szinten beléd mentek, neked mentek és rád álltak, hogy még nem is tudtál elmenni onnan. Úgyhogy gyakorlatilag az a legegyszerűbb, ha az ember kikapcsolja őket, és akkor ne zavarjanak egyáltalán, mert tényleg szó szerint csak a baj van velük. Viszont én itt most nagyon rosszul jöttem, úgyhogy mindjárt itt megfordulunk. Mert nem ott mentem, ahol kellett volna. Neked hátulról is be lehet menni a tanyára, ahogy nézem. Az a nagy gumi ott marha jól néz ki amúgy. Na, kérem szépen, leparkoljuk ide a pótkocsinkat. Lecsatoljuk és megyünk a... Na, ott van egyébként ez az ajtó, vagy kijárat, amiről beszéltem. Tehát itt is lehet jönni. Innen is lehet jönni, kimenni, bejönni. És a bolt az ugye ott van balra, tehát nekünk oda kell bemennünk a rendfelszedőért, de látszik is, hogy ott a rendfelszedő, úgyhogy... Na. Egyébként nem tudom, most már így másfél óra kontrollerrel való játszás után, hát a fene tudja. Azt mondom, hogy nagyjából elmegy. Tehát igazság szerint játszható, csak megszokás kérdése. De azért a billentyűzet egér kombó szerintem még mindig nyerőbb. Legalábbis én úgy érzem. De hát ez mindenki saját magának eldönti. Van, aki meg például kormány nélkül nem tud játszani. Annyira bejött neki a kormány, hogy úristen, csak kormánnyal tud játszani, és akkor mindenképpen billentyűzet, egér, kontroller nem játszik, csak a kormány. Na! Ez ugye leeresztés, meg ilyesmi. Kis teherautó leeresztése. Igen, takarmányszállító bekapcsolása. Na, működik. És akkor gondolom ugyanúgy itt van a tempomat, igen. Mehet a... Na, ez ugyancsak nem modolt, tehát igazándiból nekünk ugye pontosan a közepén kéne végigmennünk, hogy összeszedje az összes dolgot, és egy ilyen belső kameranézetből szerintem ez nagyjából meg is oldható, hogy ugye a kis célzóka ott a traktornak az elején mindig középen legyen, és akkor majd amikor visszajövünk, akkor megnézzük, hogy mennyit hagytunk el, de én szerintem nem kéne, hogy semmit elhagyjunk. Ugye ezeknél a rendfelszedőknél sokszor az ember a munkasebességet, a szélességet, amilyen széltében szedi ugye a szalmát, szénát, füvet szokta egy kicsit megmodolni az ember, hogy könnyebben lehessen vele dolgozni. Úgyhogy meg hát esetleg a méretét, tehát hogy több férjen bele. Ilyen szempontból a PC-s verzió szerintem sokkal jobb, mert ugye nagyon személyre tudjuk szabni a gépeinket. És azért az egy nagyon jó dolog. A konzolon meg ugye játszol azzal, amit kapsz, tehát nem mondanám túl nagynak a választékot, de hát nem lehet vele mit kezdeni, mert nem lehet konzolon modolni, úgyhogy... Vagyis hát ez ilyen szempontból nem igaz, mert azért van egy-kettő olyan mod a modhubon is, ami kifejezetten arra van csinálva, hogy például a Colossus Harvester Pack, hogy kifejezetten nagyok legyenek, és azoknak is, akiknek nincs PC-je és nem tudnak ilyen modolt dolgokat csinálni, azért jusson ki a jóból, és tényleg legyen pár olyan felszerelés, ami... Például ezeknél is van olyan rendfelszedő, aminél van, ha jól emlékszem, ilyen sodró a szélén, oldalán, elején, hátulján, és akkor lehet vele
szedegetni, tehát nem kell. Sőt, hát igazándiból össze is rendsodorhatjuk, hogyha nagyon szeretnénk. Mert azt is meg lehet oldani. Ez, majdnem az egészet felszedtük, úgyhogy... Úgyhogy mondhatjuk, hogy ügyesek voltunk. Most már csak azt kell majd megkeresni, hogy hova kell ezt vinni, eladni. Mert... természetesen ebből is pénzt kéne csinálni. Ha már megdolgozunk vele, akkor... keressünk vele. Elférünk? Elférünk, jól. Hát lassan tele lesz, 80%. Egész gyorsan telik egyébként, tehát lassan 30 000 liter megvan. Ugye 100 eurót kapunk 1000 literenként, tehát akkor ez valami 3000 euró eddig. Az apphoz képest nem túl sok, de ez is pénz, úgyhogy kell 3200 euró, 3300 euró. Megmondom őszintén, én most örülnék 3300 eurónak, tehát annyira nem rossz az, csak ugye a itteni árakhoz képest, hogy ugye mit kapunk érte. Na, 3500, vagyis hát 35 000 liter, az 3500 euró kb. És akkor nézzük meg, hogy sell point az hun van. Sell point. Boly. Termelői piac. Gyors étterem. Gál Kálmán. Ez a sell point. Jaj, itt van előttünk. Nagyon jó. Volt akkor? Akkor csak ide kell behordani. Nincs is messze, jó van. Ez tényleg nincs messze. Na, nézzük azt a hatalmas bevételt, amit ezért kapunk. €3905. Na, hát én ezt azért elfogadnám. Annak ellenére, hogy itt azért túl sok mezőgazdasági felszerelést nem tudnánk belőle venni, de jó az. Hát viszont ezt jó darabig kell szedni, mert elég sok van belőle, úgyhogy ez egy darabig el leszünk. Ráfordulunk a kövi sorra, vagy csíkra, vagyis hát igazán ugye ugyanaz a csík, csak folytatni kell. Leeresztés és bekapcsolás. És akkor menjünk. Közben pedig azt nem tudom, hogy talajösszetétel, méz kell, nem tudom, hogy szántást igényel, nem. Viszont messzet kéne rá szórni, tehát kéne méz szóró is, és akkor a méz szórást megcsinálni majd. Hát persze most nem tudom, először az egészet össze kéne szedni, bár megmondom őszintén, hogy valószínűleg tartom, hogy ez stream végéig eltartana, mire én az egészet összeszedném, mert elég sok van.
fordulunk egyet. Jaj. Jó. Mindjárt körbeérünk egyszer. Nem mondom, hogy marha gyorsak vagyunk, de most már akkor egyszer konkrétan körbeértünk. Az is valami. Így. Nem tudom, egyébként ezen a sári pusztán, ugye ez egy modhubos mod, ezt nem is tudom, hogy ez konzolon is van-e. Mert attól, hogy valami modhubos, az nem feltétlenül jelenti. Sőt, szerintem nincs, mert ugye pont... tehát ugye sokaknak az volt a baja, hogy konzolon nem nagyon van magyar map, és nem akarok hülyeséget mondani, de talán az új rét volt az első, ami volt konzolra, és ha jól emlékszem. Tehát se a Baranya map, se a sári puszta, azt hiszem nem volt konzolra, csak az új rét. Én legalábbis úgy emlékszem. Úgyhogy igazán ezen konzolosok nem nagyon játszottak szerintem. PC-sek meg... PC-sek páran játszottak, mert volt olyan videó, ahol felismerték, hogy ez a sári puszta map, ahol készült itt videó. De szerintem olyan túl sokan nem játszottak ezen a mapon. Annak ellenére, hogy modhubos, ugye. De nem konzolos. Lassan tele lesz a második pót is. Tényleg még szerencsé, hogy ilyen közelre kell vinni, eladni. Nem kell messzebbre vinni. Igazándiból tele is van. Mehetünk. És elég széles a felszedő, tehát egyelőre nem nagyon látok semmit, amit elhagyott volna a földeken. Fölszedi az egészet, úgyhogy igazándiból jól működik a dolog. Jó. Mehet kifele. Mennyit kapunk? 3906. Azt hiszem pont ennyit kaptunk előzőleg is, úgyhogy az már gyakorlatilag majdnem 8000 euró. Hát a Zabért azt hiszem egy kanyaronként valami 26 000-et kaptunk. Úgyhogy hát azt azért nem hiszem, hogy überelni fogjuk. Viszont így sok kicsi sokra megy alapon azért ez nem lesz rossz bevétel összességében. És akkor ugyanúgy leeresztjük. És mehet a szedés. Az a baj, ilyenkor az ember már nem iszik kávét, mert akkor meg éjszaka nem fog aludni. Úgyhogy az már nem játszik az esti kávé.
Nem is tudom, hogy majd a traktorunk elbírja a mész szórókat, mert alapvetően eléggé, hát hogy is fogalmazzak, kevés mész szóró van. Az is a műtrágya szóróknál. Tehát például az nem tud, ez tud, meg ez tud. Az kb. Annyi. Meg a... Jó, hát a kis füty is a Retro TS-es, mert egyébként ez a Retro TS pak, amit most használok, de hát az nagyon pici füty is. Nem tudom, hogy majd meg kell nézni ezt a... Ehhez kell, nem kell hozzá, ehhez sem kell. Nincsen lóerőkövetelmény, akkor viszont elvileg el tudom húzni, úgyhogy... Az jó lesz akkor. Akkor meg tudjuk oldani. Venni kell egy pár, azt is kibéreljük, veszünk egy pár raklap messzet, és akkor majd leszórjuk itt a területet. Hát van még 2, 4, 6, 8, 9 csík. Azért az még egy darabig eltart, úgyhogy utána jön a mélyszórás. Hát nem tudom trágyázni, hogy tudunk-e, mert igazándiból trágyát azt nem is tudom, meg kéne nézni, hogy lehet vajon venni valahol? Trágya, vásárlás, boly. Tehát elméletileg lehetne, de nem tudom, hogy hol. Vagyis hát ott vagy nem tudom. Szerintem csak eladni lehet. Na, összeszedjük itt ezeket a vékony csíkokat, mert legyen már tiszta a földnek ez a része. Szóval ez is egy érdekes dolog, ugye, hogy itt gyakorlatilag, hogyha állatunk nincsen, ugye tehén meg disznó, akkor nem igazán tudunk trágyát beszerezni, vagyis hát ez olyan szempontból nem igaz, hogy elvileg, nem is tudom, az építkezésnél, nem tudom mit nyomtam, építkezés, igen, termelés, nem, síló, ezek csak tárolók, trágyalétartály, igen, tehát én szerintem vásárlási lehetőség nincs, eszközök, konténer, hát ilyen refillizék vannak, Seed Fertilizer Live Station, igen, Liquid Fertilizer, Farm Supply. Ja, ez a Stivish. Jó, hát a Stivish ugye saját magunknak van, tehát abból tudunk trágyázni, de egyébként ugye állat kell az, hogy trágya legyen, mert azok csinálnak vagy iszapot, vagy trágyát. Igazándiból úgy trágyázni, hogy mi gondoljuk, hogy nem tudunk, mert ahhoz állat kell. Ezt nem tudom, hogy ilyen vásárlópontot raktak-e már a 25-be, hogy lehessen venni, mert az egyébként tök jó lenne, és dicséretes lenne, hogyha lenne. De hát ez egy jó kérdés, hogy raktak-e. Egyébként még minden info még mindig nincs meg a 25-ről, tehát még mindig csomó dolgot most csepegtetnek. Tehát apróságokat, tehát ez tényleg úgy van marketingügyileg is felépítve, ugye, hogy bejelentették a játékot, és akkor mindig jönnek apróságok, de majd amikor egybe kijön, csak akkor fogjuk látni, hogy na pontosan mit is raktak bele, mert csomó mindent ugye nem árulnak el, hogy most akkor ez így van, úgy van, amúgy van, és ez majd akkor fog kiderülni, mert most persze mindig vannak apró hírek, meg infomorzsák, de az még nagyon nem az egész, úgyhogy... Na, most erről az oldalról jövünk.
Így. Hát akkor megint 3903, vagy 6 euró, vagy mennyi? Ugyanannyit kapunk szinte mindig. $3906. Jó. No, leeresztjük és bekapcsoljuk. Na és lassan 2 órája megy a mai stream, már csak 1 óra van hátra. Csütörtökön valószínűleg tartom, hogy újra Farming Simulator lesz, lehet, hogy egy másik mapot fogok majd megnézni, nem tudom, van még egy pár, amit szeretnék majd kipróbálni. De összességében nem tudom, tehát a farming az csak úgy be van írva, aztán majd meglátjuk, hogy tényleg az lesz-e, vagy például valami csodával határos módon meg lesz a gépem, és azzal fog foglalatoskodni, hogy életet reheljek bele. Mert ugye rengeteg meló lesz vele, föl kell rakni rá a Windows 11-et, ugye a vágóprogramokat, meg mindent is, meg a játékokat is ugye letölteni, beállítgatni drivereket, millió egy dolgot, úgyhogy nem tudom, egy kis idő el fog telni, mire abból rendes gép lesz, és tudok vele streamelni, meg hát ugye az összes többit, a kamerát, mikrofont, fülest, egyéb dolgokat mindent beállítgatni, meg drivereket összeszedni hozzá, úgyhogy de már nagyon várom, mert kifejezetten vannak a játékok, amikkel direkt nem is játszok, hogy az új gépen majd hogy fognak menni, nagyon kíváncsi vagyok rá, úgyhogy és végre nem kell olyanokkal foglalkozni, hogy úristen, nem megy jól a játék, mert csak love grafikán akar menni, hanem minden mehet ultrán, meg maxon, meg 1 euró bérköltség, atyagatja. Fú, 400 forintot kidobtunk az ablakon. Szóval nem lesz olyan gond, mint most, hogy a csomó játék már nem igazán úgy megy, ahogy kéne. Persze ez is csak egy pár évig, mert szerintem 2-3 év múlva kezdődik majd előről, hogy na, akkor ez már megint nem úgy fog menni, mert hogy hozé. De mondjuk erre mondjuk az a tervem, hogy alapvetően majd, ha már kicsit kezdem érezni, hogy nem stimmel minden, akkor valószínűleg még 32 giga memória belemegy, és akkor 64 giga lesz benne, tehát hogy egy kicsit legalább az segítsen rajta. Aztán majd meglátjuk, hogy mennyit fog érni, vagy fog-e érni valamit, vagy egyáltalán szükség lesz-e rá, mert azért valljuk be őszintén, most a Windows 11-nek jóval nagyobb a gépigénye, sőt megmondom őszintén, hogy most éppen nézegettem valamelyik nap a Windows frissítéseket, és kiírta a gép, hogy hát sajnos az öngépe egyáltalán nem alkalmas arra, hogy a Windows 11-et futtassa. Tehát így kösz. Tehát pedig minimális szinten elvileg megfelel neki, de mégis ezt írta ki, hogy hát Pajti, te inkább a szarodon ne futtasd az új Windows-t, mert nem lesz jó vége. Úgyhogy hát az is valami, nem is tudom, 6-8 GB memóriát eszik alapból, tehát már annyit elvisz, ugye? És 32 lesz benne, az akkor már is mindjárt csak, mit tudom én, 24. Úgyhogy meglátjuk. De nagyon kíváncsi vagyok rá. Na, mehetünk eladni megint a 3906 eurót, bár nem biztos, hogy annyi, mert ugye most lett 9 óra játékban, és lehet, hogy az árak egy nagyon picit változtak. Mindjárt meglátjuk. Ugye szokott lefele-fölfele menni az ár. Na nézzük. Nézzük, mennyi az annyi. Hát a végösszegnél fogjuk úgy is látni, tehát így most nehéz megmondani, hogy
hogy változik. Na, viszont akkor 3907, 1 euróval több. Na, egy fél pillanat szünetet tartunk, és már is fogjuk folytatni a dolgot. Csak kell egy fél pillanat. Na, itt is vagyok, úgyhogy folytathatjuk a melót ezerrel. Na. Nem is tudom, hogy hol hagytuk abba. Valahol itt hagytuk abba a dolgot. Ja, itt látszik a keréknyom. Kíváncsiak a 25-ben erre a... Hát, igazándiból ugyanilyen keréknyom lesz, mint ez, csak ugye egy kicsit ugye látszódni fog a... talajdeformálás, deformáció. Nem 100%-osan, meg nem olyan nagyon durván, de igazándiból látszódni fog a dolog. Úgyhogy majd meglássuk. Új. Na, álljon csak meg a menet. Nagyon durván elmentünk oldalra. Ez már sok volt. Na, újra. Újra fel kell venni a fonalat.
Hát itt egy hosszú rész van még, és akkor ugye ott már nem kell majd a legvégig kijönni. Hát egyre fogy a dolog. A mészszórás az szerintem még biztos, hogy meg lehet, mert itt most már, hát szerintem a felét lassan már behordtuk, vagy eladtuk. Tehát még van 2, 4, 6, ha jól számolom, akkor 6 sor, 6 csík szalma. Az már nem olyan sok, úgyhogy azt szerintem már megvan pikpak, és ugye nem is kell teljesen kimenni a végig, mert most már ott is a legvége már elfogyott. Hát itt azért egy 25 km-re száguldozó rendfelszedővel, ha gyorsabban haladnánk, vagy ha lenne rajta esetleg ugye rendsodró is, vagy az elején a traktornak, mert ugye azt is lehetne rárakni az elejére, bár de lehetne, erről is lehetne. Van rajta lehetőség. Egyébként nem rossz a kontroller. Megmondom őszintén, hogy teljesen játszható. Csak be kell gyakorolni, meg kell egyezni a gombokat, hogy milyen kombinációkkal kell beindítani, meg leereszteni, meg összecsukni, kinyitni, meg egyéb. Bár néha még azért még mindig összeakad a kezem, de meg rossz gombokat nyomok, de szerintem teljes egészében játszható. Azt nem mondom, hogy jobb, mint a billentyűzet egér kombó, de szerintem a kormánynál egy picivel jobb. Tehát, hogyha választani kéne, hogy kormány vagy kontroller, akkor szerintem a kontroller az még vállalható lenne. A kormány, mondom, az nekem teljesen negatív volt, szinte majdnem minden szempontból, pedig egy Logitech, nem is tudom, G27, G29 már melyik volt, de nem igazán jött be, úgyhogy pedig nagyon sokan játszanak kormánnyal. De viszont olyan szempontból meg nem annyira szimulátor ez a játék, mint például a ETS. Na ott aztán tényleg, tehát ott a váltások, a minden is, tehát az nagyon tuti volt. Most azt hiszem van talán fönt 2 videóm, ahol kormánnyal megyek 2 fuvart, ha jól emlékszem a ETS-ben. Azok adták. Tehát az tényleg olyan volt, az úgy működött, az élmény volt, és az adta. ETS-ezni rohadt jó vele, az tényleg. ATS is egyébként, nem is tudom, azt hiszem talán ATS-sel is talán játszottam. Nem is emlékszem, azt hiszem. Volt ETS, ATS, Farming, meg talán Forza. Nem akarok ilyenséget mondani, azt hiszem ez a 4 volt. Lehet, hogy izét nem próbáltam ki én szerintem. A SnowRunner-t. Vagy lehet, hogy kipróbáltam, de nem úgy működött, ahogy én gondoltam. Valami volt, szerintem kipróbáltam, de azt hiszem a váltás nem volt jó benne. Mert ugye én kifejezetten vettem hozzá váltót, ugye ezt a 6 sebességes váltót, és ez egyébként jó is volt, tehát például a ETS-ben az rohadtul jól működött. De azt hiszem talán, hogy a SnowRunner-ben nem igazán volt hajlandó jól működni, mert ugye ott máshogy van a váltás, ugye ott van low, meg high, meg leföl, azt hiszem, meg talán ennyi, és akkor talán még üres vagy reverse, nem tudom. És az úgy valahogy nem igazán működött, és úgy az kuka volt. És a Forzánál is, tehát az meg amennyire árkádnak tűnik, annyira nem volt árkád. Tehát nem lehetett olyan jól irányítani, mint a farmingot, mert össze-vissza csúszkált, össze-vissza pörgött, forgott,
Nem igazán úgy volt tehát már egyenesben tartani a járművet sem nagyon lehetett, mert mindig valamerre elmászott. Úgyhogy az egy nagy kihívás volt, és nem igazán sikerült. Az is kontrollerrel. Az viszont kontrollerrel rohadt jó. Forza az kontrollerrel nagyon adja. Azt imádom. Az sokkal jobb, mint billentyűzettel. Az kircsi. Az kircsi. Nem is tudom, hogy annak mikor jön a következő része, de azt majd időben meg kell... Például arra az új gép jó lesz. Azt időben meg kell venni, mert a Forza 4-et azt... Forza Horizon 4-et azt nagyon a végén vettem már meg. A Forza Horizon 5-öt nem is vettem meg, mert ugye párom megvette és az övével játszottunk mind a ketten, tehát egy akkundba tettük bele, összetettük azt, amink volt. A kettőnk melója van benne. Ugye sok-sok verseny, amit mentünk és nyertünk, meg a pénzek, minket szereztünk, azt együtt csináltuk. Úgyhogy ment egy versenyt, mentem én egy versenyt, tehát ilyen felváltva, az még tök jó volt, az faszányos. Úgyhogy remélem a 6 is, Forza Horizon 6 is jó lesz majd. Forza Horizon. Megcseréljük a két első kezdőbetűt, és nem Forza Horizon, hanem Forza Horizon. Ennyi. Na, lassan ez is tele van, és ha minden igaz, akkor már csak 4 csík lesz. Hát igazándiból az 2, max 3 kör, és utána akkor kell egy mész szóró nekünk. Aztán pöröghet a mészszórás. Itt is azért ugye a triggerrel megy a kormányzás, de itt is jó, így lehet, tehát ilyen hagyja pösnyit, hagyja fasznyit az ember így megnyomja, vagy elmozdítja, és akkor éppen, hogy így elkezd, ugye, de amikor csak egy picit korrigál, akkor átugrik a kormány, hogy így rárántunk, mint az állat. Na, és akkor ez is gyakorlatilag már tele is van, mehetünk eladni, jól van. Ez is 3907 euró lesz, hogy mennyi? Azt hiszem. Na, rálassítunk, és hát a eladás. Jó. 3907. Azt hiszem. $3908? Hoppá! Még 1 euró. Ez most azért volt ennyi, mert az előbb ugye 1 euró elment a bérekre. És akkor most így lettünk kompenzálva, hogy meglegyen a pénzünk. De hát igazán olyan szinten 1 euró mit nem számít, hát ilyen 100 000 euróba kerül egy ilyen pótkocsi, tehát így semmi konkrétan. Úgyhogy nulla. Na, szedhetjük a maradékot. Hát kétszer, az ahogy vissza kell jönni majd ilyen nagyon kevésért is, tehát többször kell majd fordulni. Egyébként most néztem vissza, és tudom, valamelyik nap ugye volt egy Satisfactory sorozat a csatornán, és most azt hiszem YouTube-on fönn van vagy 10-20 rész, és
egész sokáig sikerült eljutni, és igazándiból akkor is már nagyon élveztem a játékot, de sok rész volt belőle, tehát nem is tudom, azt hiszem majdnem 20 vagy valami hasonló. Úgyhogy majd meglátjuk most mekkora lesz a sorozat, milyen tapasztalattal, vagy hát egy picivel nagyobb tapasztalattal, mennyivel megy könnyebben az embernek a játék, majd meglátjuk. De a Factorionál vettem nagyon észre, hogy ott is ugye játszik az ember, és akkor egyre gyorsabban mennek már a dolgok, meg egyre ügyesebben csinálja meg ugyanazokat a feladatokat, és bele tanul, bele szokik, bele gyakorolja magát ezekbe, vagy hát annyit csinálja ugye, hogy már a kis ujjából kirázza, és magától mennek a dolgok. Majd meglátjuk ott a Satisfactory-ban, hogy fog menni a dolog, de igazándiból ott is nagyon sok olyan újdonság van, amit még nem is láttam, meg próbáltam, tehát ilyen quality of life-ok is jöttek, ami könnyebbé teszik a játékot, megkönnyíti az ember életét, meg rengeteg újdonság is van benne, úgyhogy... De maga a játék egyszerűen annyira gyönyörű, tehát tényleg szép a grafika, és ez az egész bolygó, meg tényleg, hogy a Space Station-re ott, vagy lifttel küldjük fel a cuccokat, és minden, tehát fú, nagyon bejövő és nagyon tetszik, úgyhogy már nagyon várom az új gépet, hogy csapathassam vele. Igazándiból azzal várom a legjobban, hogy most persze vannak még olyan játékok, amit szívesen kipróbálnék, meg hogy megy egy fullos gépen, de most az, amit úgy igazán nyomatnék. És főleg azért, mert ugye az ember ilyenkor úgy van vele, hogy na, akkor kezdjük, és akkor csináljuk, és akkor na mikor lesz már úgy a gyár, hogy na azért termel, és akkor na kicsit hátradőlhetünk, na, hogy ez már kész van, legalább ez is megvan, meg már az is működik, és akkor jó van, már kicsit fellélegezhetünk, mert ezt nem kell kézzel gyártani, ez is már automatizálva van. Legalábbis én így vagyok vele, hogy amikor eljut oda az ember, hogy megcsinálja a dolgokat, akkor úgy tökre örül neki, és úgy akkor picit elégedett magával, hogy na, ez is megvan már, úgyhogy már nem kell megcsinálni, túl vagyunk rajta. Meg hát persze majd a Farming 25, ha kijön november 12-én. Az azért még egy kicsit odébb van, az még mindig majdnem 2 hónap, úgyhogy az még egy darabig nem lesz. Addig még lehet más csinálni bőven. Na, itt van hát az utolsó előtti, nem, mert lesz majd még egy, tehát utolsó előtti teli kocsi. Az utolsó már nem lesz tele, mert abban már nem fog menni annyi. Még egy tele lesz, meg egy kevés még a utcsóban, aztán hát összességében nem is tudom, a 50, valami 60 000 eurót kerestünk, azt hiszem az abbal, ezzel már nem tudom mennyire tartunk a szalmával, mert ezt most annyira nem számolom, itt nagyon hordjuk befele ugye a közel 4000-es köröket. Vagyis egészen pontosan 3906, 7 és 8-as köröket. Igazán a 9-es földet is eladhatnánk, mert nem nagyon csinálunk rajta semmit, úgymond. Csak van. Én nem tudom, én egy nagyon-nagyon picit úgy érzem most a farmingnál régen lehet, hogy jobban pörgettük a pénzt, vagy én nem tudom, de nagyon picit én úgy érzem, hogy olyan kicsit nehezebb most a pénzszerzés, vagy úgy lassabban jön, vagy nehezebb összeszedni a lóvét, nem tudom. Tehát hogy a beletett munkáért alig kapunk valamit, tehát most itt egy ekkora földön dolgoztunk egy nem tudom hány százezeres kombájnnal,
itt a trakesszal, a pótkocsival elhordtuk, nem tudom mennyi időt, és kerestünk a zabbal közel 60 000 eurót, most mondtam valamit, egy ekkora földön. Természetesen nem volt letrágyázva egyszer sem, tehát valószínűleg sokkal többet kaptunk volna, de hogy valahogy nem tudom, én olyan kicsit kevésnek érzem amit kapunk pénzt a dolgokért, vagy de lehet, hogy csak ez nekem. Csak lehet, hogy én érzem, így nem tudom ti, hogy érzitek, vagy van egy ilyen érzésetek egyáltalán, de én úgy érzem, hogy egy kicsit így kevésnek tartom ezt a bevételeket, amiket kapunk. És nem csak ennél, tehát tényleg a búzánál, meg az összes többinél, és tudom, hogy tovább fel lehetne őket dolgozni, és elvinni a gyárakba, és akkor még többet kapnánk érte. És ott meg már lehet, hogy egy kicsit meg már túl sokat is kapunk, mert ott már lehet, hogy az meg már sok érte. De nem tudom, így ezekért a alapvető dolgokért én picit úgy érzem, hogy kevés píz jár. De aztán lehet, hogy csak én vagyok így vele. És most például az biztos, hogy mészre majd rengeteg lóvé el fog menni, mert ide nem kevés messzet fogunk elszórni. És azért annak is van. Tehát azért mondom, most a Zabaz kb. 60 000 volt. Ugye a gépeket, most nem nézem, mert gépek meg voltak, de mindegy. De ugye ott azért volt vetés. Ott kellett, hát ha műtrágya nem is, mert nem volt trágyázva, de vetőmag, az is pénzbe került. És ha mindent összeszámolok, akkor szerintem alig volt ilyen 10-20 000 euró úgymond a haszon rajta. Tehát a tiszta haszon. Mert kell üzemanyagra, kopikagép, stb. Úgyhogy... És akkor még arról nem is beszélek, mint régen Drenko nehéz fokozaton játszott, és akkor ez a ilyen 1000-es ár helyett ilyen alig 300-at kapott, tehát még sokkal nehezebb volt, és úristen, egy-egy mentésbe 200-300 órát vagy 500-at is belerakott az ember, hogy előrébb jusson. Hát így azért az visszagondolva az így durva volt. Szóval az így azért nem volt egyszerű, na. Lehet, hogy belefér. Itt nagyon lett elszórva ez a szalma, úgyhogy lehet, hogy bele fog férni, alig van már itt. Aha. Belefér, jó, nem kell visszajönni. Ez egyébként nem rossz hír összességében. Így akkor tudunk többet foglalkozni a mészszórással. Jó. Köszönjük szépen. Befejeztük a melót. Ennyi volt. 94%-on megálltunk. Úgyhogy ennyi fért bele. Itt egyébként nincs is út. Tehát az út az csak onnan kezdődik. Itt fák vannak. Egyébként elvileg ez a nyom, ugye, amit hagyni fogunk, ez a besüllyedés, ez is enni fogja a gépet, tehát elvileg majd ki lehet kapcsolni. Úgyhogy nem tudom, hogy mennyire fogja leterhelni a gépeket, de biztos, hogy nem mindenki fogja használni, mert erőforrást fog igényelni, ugye, hogy ott a kerekeknek a nyoma megmaradjon majd a földeken. Hát majd meglátjuk, hogy mennyire tesz ez jót a hardware-nek. Na, 3681, hát ez most nem volt teli.
Ez most nem volt teli. Na, bevisszük akkor a rendfelszedőt, és akkor bérlünk mindjárt egy mész szórót, megszórjuk, vagy megtöltjük mészsel, és akkor elkezdjük megszórni ezt a földet. Megnézzük, hogy az hogy működik. És most innen hátulról fogunk bemenni, én úgy döntöttem. Ilyen kis játszótér van itt. Lemossuk a izét? Lemossuk a gépet. Ezek a dobozok. Tárgy felvétele. Ez ilyen izék. Újra felhasználható. Na! Nagy nyomású mosó bekapcsolása L. Az a bal. Igen. Kézeszköz aktiválása. Ja, aha. Nyomni kell a gombot, és akkor lemossuk a pótkocsit. A kis pótot. Szép tiszta lesz. Már amennyire tiszta lehet. Jó van, köszönjük szépen. Hát igazándiból beszállás a járműve. Na, itt most működik. Végső soron azért csak tiszta lett. Beállunk a pót mellé. Köszönjük szépen. Lecsatoljuk, és akkor nem ez kell nekünk, hanem ez kell, és itt kéne lennie a mítrágyaszóró. Hát én szerintem ez egyébként 12-18 méter tud, és ez is. Tehát igazán tök mindegy, nem kell nekünk. Ez 24 méter tud a kicsi. Vicces. Na jó lesz ez nekünk. Na, bővítmény, kicsi, nagy. Nincs. Kerék, terítőkorongok. Ja igen, 6 méter. És akkor így ez 18, így 18. Oké, és akkor X-el béreljük. És akkor venni kell egy csomó mész raklapot hozzá, hogy megtöltsük. Az érdekes, hogy nem erre kifele állnak a járművek, hanem befele. Tehát, hogy erre befele kell őket húzni, ugye, és nem kifele, ez úgy érdekes, hogy így eléjük kell állni mindig. Csatolás, jó. Na, venni kell akkor. Nem is tudom, hogy zsákba lehet meszet. Azt hiszem 9000 literes. Na, ez 2800, és akkor még egy kell így. A bal gombbal. Na. Hát, most be... Ó, de nem, ezek 2000 literesek. Ó, akkor nem kellett volna vennem. Azt hittem, hogy 1000 literesek. Elszámoltam. Ezek hát jó, a búza általában, vagy a vetőmag, meg a műtrágy azt hiszem 1000 literes szokott lenni, de ez akkor úgy látszik, hogy 2000 literes, lityós. És lehet, hogy itt már arrébb kell majd egy picit állni, mert nem fogja főszedni. Mindjárt meglátjuk. Egyébként úgy is fog kelleni még, mert én szerintem ez nem lesz elég. Na. Oké, látunk. Hát egyébként nem kell neki lóerő, mert ugye nem írja, de így is azért nehezen indul el vele, szóval azért csak van benne jó pár ezer liter mész, van annak súlya.
És akkor kirakodás, duda, kinyitás A-val. Csak majd X-el kell bekapcsolni. A predált. Egyébként régebbi verziókban, Farmingban 19-17-ben voltak csomó olyan jó gépek, amiket kivettek és nem rakták már vissza bele. És szerintem az így hiba. Lehet, hogy lejárt a licensz, vagy nem kellett, vagy sok volt, nem tudom, de én csomó olyan gépet, amit láttam, szívesen venném, hogyha benne lenne és használnám őket, de hát nem rajtam múlik. Na, X. Na nézzük. Hát lehet, hogy én nagyon picit szűken húzom, de én szerintem így ez most jó lesz, mert így akkor teljes egészében le lesz szórva. Egyébként meg annyira nem fogy. Tehát milyen sokat jöttünk és 100 liter fogyott. Nem mondom, hogy az egészre elég lesz, mert ezt így nehéz megjósolni. De egész jó egyébként. Szerintem. Belső nézetből is csak azt látjuk, hogy mögöttünk szórja ezerrel. Érdekes. Próbálja az ember ugye egyenesben tartani, de nem mindig sikerül, mert a talajegyenlőtlenség azért néha igencsak meg szokták dobni a trakeszt. Annak ellenére, hogy sokan azt mondják, hogy nincs is benne talajegyenlőtlenség, de hát mindegy. Most így viszont már elnézve azt mondom, hogy bőven elég lesz a mész, mert majdnem, hogy a végére kiértünk, és azért ez a 18 méter, amit szór, ez szerintem 4-5-ször körbe megyünk, és már meg is vagyunk, úgyhogy bőven elég lesz. Sőt, hát egy kevesebb is elég lett volna. Spórolhattunk volna egy kis pízt. Jó. Kicsit megszórjuk itt is. Végére legyen pörgetve. És akkor nem kell teljesen kimenni a végéig. Oké. Okay. Hát nem tudom. Menjünk itt ezen a szélen. Milyen hosszú távon látszódnak a keréknyomok. Azért nem is tudom, mikor jártam itt utoljára. Már elég régen. És annak ellenére még mindig látszódik, úgyhogy ha ezt fogja követni ez a keréknyomos, ilyen süllyedéses mechanizmus, akkor azért az ugye elég durva lesz, jó sokáig látszódni fog, hogy hol túrtuk föl a földet, vagy hogy hol mentünk. Egész szépen haladunk. És azt nem tudom, hogy itt menjünk-e végig egyenesen, és akkor majd ott a balra visszafordulunk, aztán szórunk rá, vagy menjünk ki most a szélén, aztán úgy. De nem, szerintem itt végigmegyünk, és akkor leszórjuk itt balra a maradékot, mert úgy a legegyszerűbb.
Igen, és itt ez a baj ugye, hogy az ember fölakad. Ugye elvileg csak akkor szór, vagyis akkor használja, hogyha olyan földön vagyunk, ami a miénk, és kell is rá. Legalábbis, ha jól emlékszem. Kap a varjú is egy kicsit. Úgyis fekete, úgyhogy mehet rá egy kis fehér por. Oké. Na, megyünk a túloldalra, és akkor ott folytatjuk. Kicsit rátolhatunk, mert ez így nem a legjobb. Na! Mehet is. Hát a másik földjére is szórtunk egy kicsit, örüljön neki. Picit ott megmeszeztük. Ingyé. Örüljön neki. Kicsit kijebb kéne menni, mert ez így nagyon nem túl takarékos. Csak nehéz pont eltalálni, mert animáció is nem 100%-osan mutatja ezt a témát. Bár ez mindig jobban átlátható, mint egy ilyen 40 méteres, meg 48 méteres szóróknál vannak olyanok is. Azok nagyon durvák. Oké, mehetünk a másik oldalra. Hát nem tudom, hogy sikerül-e kettőből letolni. Hát, hogy ez 3 lesz. De aztán lehet, hogy én vagyok túl óvatos, és kicsit széltében meg kéne tolni, hogy szélesebben szórjam. Nem, nem. Ezt még oda-vissza kell majd. Ezt még oda-vissza kell majd. Viszont, ha azzal meg vagyunk, akkor utána megpróbálkozhatunk még egy vetéssel. Nem tudom, hogy milyen vetőgépek vannak, amit tudnánk használni, mert ugye értelemszerűen a legkisebbeket nem nagyon szeretném. Van itt ültetőgép, vetőgép. Ezeket a kis fütyiseket nem, de nem tudom, hogy például ehhez is kell 300 lóerő, úristen, igen, a hors be van kapcsolva. Hát a pici John Deere van, 150 kell ehhez, ez 3 méteres, ez 6, ez már 200 kell. Nem tudom. Talán még a vad, de az is 240 kell, 270. Hát 4 méteres. Ugye nem szórtunk mellé semmit. Bazzeg! Bazzeg! Kimaradt!
Azt a... Hú! Hát ezt le fogják vonni a béremből. Ja, hogy én vagyok a főnök, akkor nem fogom levonni. Majd szórunk rá. Ez is csak a vizualitás miatt, hogy nehogy az legyen, hogy Karesz már megint mellé szórtad. Karesz már megint nem lett az egészben szórva. Megoldjuk. Szórunk rá egy kicsit. Úgyis annyi messzünk van, hogy el tudunk messzelni akárkit. Maradt még... Oh! Feltéve, hogyha nem balfasz a sofőr, és nem akad fönn a fán. Igen. Tehát amikor pánik van, akkor az ember rohadtul nem tudja, hogy a kontrollerre melyik irányba húzza magát, vagy tolja magát. Jól van, nem pánikolunk. No. Akkor így let's go. Rendben van, megfordulunk, aztán mehet az utolsó előtti szórás. Mondom, mehet. Úgy. Nem hangvezérlős, úgyhogy nem vette a parancsot. Érdekes egyébként látni, hogy például ezek a méhek is ugye benne vannak, de azért olyan túlságosan nagy vizet nem zavarnak. Kevesen is használják őket, pedig elméletek azért nem hoznak rossz pénzt, túl sokat nem kell velük törődni, de eléggé ilyen kis fillerek csak, tehát ott vannak, aztán kész. Nem... Mint például a izék is, ugye, a szarvasok, a vadállatok, amik néha megjelennek, eltűnnek, aztán depopolnak is, tehát eltűnnek teljesen. Szóval vannak ilyen apróságok a játékban, amit úgy beleraktak, de hát igazándiból azért, hogy ha nem lenne benne, akkor se hiányozna senkinek kb. De végül is enni nem kér egyik se, úgyhogy el vannak. De ez ugye, ahogy működik a méz is, meg a méhek végül is, az egy jó ötlet, csak nem tudom, kicsit jobban ki kellene dolgozni, hogy... Bár van egy-két olyan mód, ahol így lehet kézzel, tehát hogy odamész, kiveszed a kaptárból a cuclit, és akkor... De egyébként ilyen mindenre van, elvileg lehet sajtot, meg mit tudom én, tehát vannak ilyen kézi munkás modok, hogy nem csak így nagy gépekkel csinálod a dolgokat, hanem tényleg kézzel kell, és akkor valamennyire úgy érzed, hogy azért dolgoztál is valamicskét. Na, jöhet az utolsó. Hát megpróbálom középre beállni, aztán hadd menjen. Hadd szóljon. Hát szerintem az a rész, amit kihagytunk, az már nem. Az ebben nem fog beleférni, mert annyira a túloldalán vagy, azért vissza kell majd jönnünk, úgyhogy. De ezt például lehet belső nézetből is nyomni, hogy nagyjából középen menjünk. Aztán itt menjen a téma. Aztán nem tudom tényleg, hogy csütörtökön melyik map legyen, vagy egyáltalán farming szimulátor legyen-e, majd meglátjuk. Minecrafton is gondolkoztam, mert abból is kéne egy ilyen gyors kört menni, saritölni, megnézni a új verzióban, hogy mik vannak, már rég nem Minecraftoztam. Majd meglátjuk. Majd kiderül. Na, hol van az elhagyás? Még nem járunk ott. Tudjátok mit? Nem fogok visszajönni. Most ráfordulunk. Szép munka. Le lett szórva. Nem pont a legmészhatékonyabb, tehát kicsit pazaroltunk, kicsit nagyon durván, de már nem kell visszajönnünk. Itt is mindjárt kifordulunk. Így né. És akkor leszórjuk ezt a pici részt. Itt is elhagytunk menet közben, mi történt?
Oké. Itt is kifordulunk és leszórjuk. Na. Vagy ott lehet, hogy más miatt nem engedi? Aha, ott egy picit bugos. Ott hiába szórtam rá több irányból is, valamiért nem vette. Hát, hogy ki lett taposva, vagy valami. Hát a fene tudja. Na mindegy. Én próbáltam, tehát átmentem rajta többször is, de valamiért nem. Valamiért nem vette a lapot, hogy annak ott fehérre kéne változnia, úgyhogy ennyi. Na, kérem szépen. Ezzel megvolnánk. És meg is állunk, ki is kapcsoljuk, és akkor ugye ezt be kell csukni. Ennek nincsen fedele. Ezt nem tudjuk becsukni. Na, melyik vetőgép legyen? Vagy valami olyat kéne, ami valami nagyobb trakesszal, és akkor úgy próbálkozzunk. Egy Amazon, Gondor. Az kéne valami traktor. Valami nagyobb. Valami masszívabb. Mert ez eléggé fütyis. Na, nézzük meg, hogy mit tudunk tenni az ügy érdekében. Kell egy nagy traktor nekünk. Hát ilyennel nem megyünk, mert az nem olyan fajta, amilyen nekünk kell. Viszont például... Menjünk a TerraTruckkal. Amúgy sem használtam mostanában. Ez úgy nagyjából jó. Bérlünk egyet. Kipróbáljuk, és akkor ehhez veszünk, vagyis bérlünk egy Gondort. Vagy Citánt. Gondort. Oké, bérlet. Rendben. Nem. Itt van ez az. Nagyon jó. Duda. És akkor vegyünk hozzá, mert kell az is. Műtrágyát, vagy 2-t. Ezek ezresek, az 2000. Meg ezt is. Oké. És hogy automatikusan kinyílt a fedele, és már lehet is tölteni. Megy bele a műtrágya, utána majd a vetőmag, egy benne van. Itt van még vetőmag is. Mehet be a következő. És hát majd mindjárt odafordulunk vele, és akkor még az utolsó műtrágyát is betöltjük. És akkor ugye ki kéne választani, hogy mit vessünk, de szerintem a búza teljesen jó lesz. Na. Ez egy eléggé furcsa setup egyébként, mert ehhez a traktorhoz ezt a vetőgépet rakni nem szokványos, de nem baj, most megoldjuk. Vigyáztam. Megállt a csávó. Okosabb, mint az autósok nagy része. Azok nem szoktak megállni. Azok neked jönnek is. És felborítanak. Na, kérem szépen, ki kéne nyitni ezt a csidi csodát. Vetőgép kinyitása a... Úristen. Nem egyszerű. Igen. Vetőgép leeresztése B. A pont. B pont. Igen. Vetőgép bekapcsolása X. Nincs hozzáférés a földhöz. Mindjárt lesz. Mindjárt oda jutunk, ahol lesz, gyerekek, és akkor jó lesz. Mehetünk? Mehetünk. Pöröghet a vetés. Jó, de jó. Csuhú. Most már csak egy
tempomat kéne, így van. Na, hát megmondom őszintén, hogy ugye az aratás után megcsináltuk a rendfelszedést, szalmát felszedtük, leszórtuk mésszel, és igazándiból most meg vettünk rá búzát, tehát szinte minden működik, és elég sok részét a mapnak megnéztük ilyen szempontból, tehát egy pár munkát itt elvégeztünk ezen a földön. És ráadásul kontrollerrel, tehát azért csak működik a dolog. Billentyűzettel könnyebb lett volna, de mindenképpen ki akartam próbálni a kontrollert. És még mindig azt mondom, hogy szerintem első a billentyűzet kombó, vagy billentyűzet egér kombó, de kontrollerre a második, és szerintem harmadik a kormány. Tehát én most lehet, hogy sokan most fújni fognak rám, meg azt mondják, hogy az a hülyeség, mert kormány a legjobb. Kormány az első, és az a legjobb, de én szerintem nekem nem. Igazándiból. Úgyhogy már csak ha az árat nézem sem, mert megmondom őszintén, hogy én egy sima, jó most már nem 2000 forint, mert ez az alap Logitech billentyűzet van nekem, semmi gamer, meg RGB, meg akármi. Ez akkoriban 2000 forint volt, most már ez is 6-8000 forint sajnos, de ez a legolcsóbb billentyűzetek közé tartozik, de egy jó kis World of Tanksnál, ha rácsapsz és eltörik, akkor semmi gond, mert előveszed a másikat és használod tovább. Míg mondjuk a 40-50 ezeres, 100 ezeres RGB-s billentyűzetet, ez a szétvered, akkor utána maga a fejedet is verheted a falba. Na mindegy, a egér az viszont gaming, és az is Logitech, úgyhogy meg RGB. Az viszont már egy kicsit drágább, de nekem az nagyon bejött. De még mindig sehol nincs ahhoz képest, hogy mennyibe kerül egy olyan kormány, gyerekek. Tehát az nagyon drága. A kontroller is most már legalább szerintem egy 30-as. És nem mondom, hogy olcsó mulatság, viszont én amondó vagyok, hogy egy kontrollerrel tök jól tudtok akár forzázni, tök jól tudtok akár bármilyen más olyan játékot játszani, ami viszonylag jól megy, akár egy Helldivers, akár egy bármilyen lövöldözős ugrálós játék, míg kormánnyal nagyon be vagytok határolva. Úgyhogy sokan kormánypártiak, de én nem kifejezetten, úgyhogy pedig volt nekem is, nem mondom, hogy nem. De én amondó vagyok, hogy szerintem leeresztés, nem összecsukás, leeresztés és bekapcsolás. Hogy szerintem egy kontrollerrel jobban jártok. Több mindenre lehet használni, mint egy kormányt. A billentyűzet egér az meg instant win. Na, ott viszont igen, tehát például a lövöldözőseknél soha nem tudtam kontrollerrel olyan jól célozni, pedig egy jó pár játékot kipróbáltam. Mint egér billentyűzettel. De sokan meg most már azt mondják, hogy közel olyan jók, mint a egér billentyűzettel a kontrollerrel. Egyébként ilyen, nem tudom, például Diablo 4-eztem vele, meg Diablo Immortaloztam, például a Diablo az nem volt rossz kontrollerrel, tehát nem mondhatom, hogy az rossz volt, mert az egyszerűen frankon el tudtad irányítani, minden jól működött a gombokkal. Ahhoz nem feltétlen kell a billentyűzet egér kombó, sőt lehet, hogy jobb is kontrollerrel az ilyen játékokat játszani. Bár megmondom őszintén, hogy rengetegszer, amikor ott azért az inventoryba turkáltam, meg upgrade-eltem, meg kerestem, meg ide raktam volna, oda raktam volna, jól jött volna az egér, mert azon megfogod és húzod jobbra-balra és kész, tehát nem szenvedős a dolog. Úgyhogy volt azért ott is hátránya a kontrollernek, de játszani viszont jól lehetett vele. Na, például ez a kijelző, amiről beszéltem, hogy mennyire lesz majd interaktív, sem ott egyébként a kilométert mutatja. Az még elmegy. Már megint, gyerekek, nem igaz. Egyszerűen nem igaz, hogy nem lehet erre odafigyelni.
És még mindig nem. De azért. Azért. Nehogy már kimaradjon. És most itt, ami esetleg maradt ilyen nem húzta le, pedig ezen van kultivátor. Mi a... Azt a szalmát be kellett volna húznia neki. Miért nem húzta be? Na nem, valamit nem stimmel. Azt el kellett volna tüntetnie ott. Miért nem tüntette el? Betakarított. Megtrágyázott 30, nem is. Mi az, hogy csak 30? Ne, azért, hát a fele izért, tehát egyszer megvan. Zab. Föl kellett volna szántani, külön tárcsázni. Igen, itt maradt sajnos ez a kevés. Na mindegy. Egyébként van még a térképen egy kajakeverő, ami így néz ki, Food Mixed Ration Mixer. Nem is tudom pontosan, hogy hol van, vagyis hát igazán tudom, mert várjunk valahol. Talán ez az. Water Tower, nem. Trágyadomb. Forage Mixer itt van, ugrás erre a helyre. Na, szóval itt lehet kaját keverni, most nem tudom pontosan, hogy kinek. Szilás széna szalmakhoz, a teheneknek teljes takarmány. Egyébként ide is van írva, igen, 50% szilás, széna az 30 és 20 a szalma. És ez a trágyadomb, itt lehet venni trágyát. Nem, ide be kell tolni a trágyát. Tehát ha van trágya, akkor ide be tudjuk tárolni. Aha. Jó, itt a tej. Ugye van egy ilyen tehénistálónk. Itt tudunk tartani teheneket. Ez a trigger pont, mondjuk nem tudom mi. Pick up the net. Ja, fel lehet húzni ezért. Tehát itt van egy tehénistálónk, ahol ugye tudunk venni teheneket. Limuzint például, Anguszt, meg Holsteint. A Angusból jó kis sztéket lehet csinálni. Úgyhogy ha akarunk, akkor itt tarthatunk teheneket. Én úgy tudom, hogy a más állatok nem is nagyon lennének itt. Úgyhogy ja, nagyjából ennyi. Hát igazándiból ennyi ez a map. Úgyhogy nagyjából játszottunk rajta, megnéztük. Egyébként nem rossz, tehát nincsen vele semmi probléma szerintem. Vigapapa jól megcsinálta, sári puszta, modern sári puszta, jó kis víztorony. Úgyhogy, hát és maga a kontroller is jól szuperált, vissza is rakom a töltőjére, hogy töltsön. És visszatérünk a... úristen, egér billentyűzet! Hát hogyan lehetséges ez? Na, szóval visszatérünk ehhez, úgyhogy ezzel fogjuk csapatni. Ez itt amúgy micsoda? Itt lehet, ja, itt lehet alukálni. Micsoda? Nem is néztem ezt az épületet. És hol az ajtó? Ez tök jól néz ki. Ez a házunk egy sílónak a bakker. Ezt meg kellett volna eddig is nézni. Mi van benne? Semmi. Jó van. Itt megy a farming. Ez egyébként tök jól néz ki. Kis sílóból kialakított házikó. Tök dizájnos. Ezt nem is láttam eddig. Ugyanaz a laptop, tele vagyunk laptoppal. Tök jó. Itt pedig a ruhás szekrény. Nagyon jó. Azt a szemüveget akartam magamról levenni, mert rohadtul nem kell rám. Köszönjük szépen. Na, hát akkor igazándiból ennyi lett volna a mai nap a Farming Simulator. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha úgy gondoljátok, akkor nézzétek meg a további csatornáimat, TikTok, YouTube. Ha tetszenek ott a videót, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel ott is. Kövessétek a Discordot, meg a Facebook csatornámat, vagy hát a Facebookot.
És akkor hát ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Csütörtökön találkozunk, addig is legyetek jók, jó éjszakát mindenkinek. Szevasztok, ciao ciao.